Na hát, sziasztok, üdvözlök mindenkinek, hello. Nézzük meg ezt a csodát. Talán is tudom, hogy hol tartunk ebbe a Bloodlines 2-be, de megnézzük. Milyen gyors a betöltését vagyok a remert tudós. It's always a shame when you lose an old hound, if you take my meaning. But she'll honor your agreement. If anything, she'll be hankering for distraction. Just give her time. You did all you could. Reckon you'll find Katsumi at the hole in the wall. Segítettünk neki mindenfélébe. És milyen jó, hogy felnéznek. Miért néz? Van valami tükör, de abban nem látjuk a saját tükörképünket. Itt mik vannak, kik vannak. Nem tudom, hogy van-e még valaki valami küldetés, de elvileg szerintem nem volt a... Greetings, dear. Greetings, You have something for me to do? Not tonight. Na, tudom. Perhaps we will speak. Minden esetre ez nagyon szép. Továbbra is nagyon szép ez a játék. Na, megnézzük a térképet. Szóval, most muszáj lennék ide menni Blood Resonance-vel, még azt is megpróbálhatjuk. Kell gyűjtögetni ezeket a Blood Resonance-eket, még elég egyszerű amúgy. Nyílt világú kollektot. A másik, amit még szeretnék gyűjtögetni, az a maximális lehetséges életerő, mert nagyon hamar végem van a csatákban, pedig csak normálon játszunk, még nem is hardon. És akkor is ha bárki azt mondja erre a játékra, hogy ez csúnya, lehet, hogy akad néha, meg döcög, meg mit tudom én micsoda, de annyira művészileg eltalálták. Csak meg kéne tölteni élettel, és szerintem meg tudnák amúgy. Nagyon-nagyon-nagyon ritkán döccen egy picikét, de... Tehát most nyílt világban vagy Unreal Engine-et nyilván. Próbálom egy kicsit videóni. Jó sokat ivott ebből a melankólik pontot kaptunk. Oké. Itt van még egy resonance event, igen, itt lehet farmolni ezeket a világ végéig. Nem baj, farmoljuk csak. Ó, haver. Itt szórakozzunk, hogy beszélünk vele, meg ilyenek. A rendőr se vett észre minket, na a Sanguine Point, azt hiszem egy csomó kell még belőle. És oda már nem rohanunk, ugye? Még egy Blood Resonance, már mondjuk közel van. Farmolgassuk ezeket mérne. 100 métert csak tudunk futni. Jó, csináltam, mit akartok. Nem tudom, miért rám támadnak, de biztos. Aztán nem csináltam semmi rosszat. Sok sikert a ezeknek eltalálni minket. Nem is igazán értem, hogy mit akart. De nem baj, csinálja csak hülyeségét. Ezek közben itt van valami szimbólum. Én ott van. Megvárjuk, még lejön rólunk ez a izé. Nyugodtan lehet farmolgatni ezeket a vackokat. Kicsit felrohanunk a háztetőre, ezt jó napot, most emiatt nem kell aggódni.
Hát akkor is azt mondom, hogy hangulatos nagyon. Itt már nyilván észre fogják venni, még többen vannak. Próbálunk vele beszélni. Get off me. Nyugi. Na. Akkor ide szépen bejövünk. Kicsit chillezünk. Na, mit kell még csinálni? Igen, itt a világ végig lehet farmolni ezeket a pontokat, de most már szerintem jöttünk ide is. Definitely worth checking in on Katsumi. She has eyes and ears all over. Figuratively, obviously. Goddamn snake. Nézzük meg ezt a bárt, hogy itt igazából nem tudom, mit csinálnak. Katsumi's place. Worth checking in. Na, itt azért ennyi sok bicikli van kint ebbe a hóba, miért nem vitték be őket? Ilyen időben nem nagyon bicikliznek szerintem. Na. Let's hope the Anarchs are feeling grateful. You gave them their justice. Exit, de nem lehet kimenni. Well, if it ain't the new sheriff in town. Come to see little old me? Volt valami nagy parti. Hello, széltől mindjárt fölbérled Rívia ígéretet, hogy ezt a gazvámpírt, hát nem csinál semmit, csak iszik egy kis vért, azt annyi. Bántani nem bánt senkit. Olyan, mint a vérvételre ment volna az illető. Nem öli meg őket. No. Viszont alaposan helybe hagyták valami szimbólummal megégették. But as it happens, I might have something for you. Hát nem tudom, hogy akarunk Anarchokkal jó műformálni. Kíváncsi vagyunk az ő perspektívájára. I want your perspective. We both know the court cannot see the whole city. Oh, they see it. They just choose to ignore the ugly parts. Let's cut through the bullshit. Látják, csak I could use your ignorálják help. ezt a izét. Campbell. Megint. I hated his ass, but we made it work. Him losing his hat means some other fuck see it as time to riot. They'll be brought down, there's no escaping it. But I Az a don't Campbell, want mine az a vámpír fire. egyszer volt, az a jól kijött, You és a understand mostani how van it works ilyen. here, right? Seattle is special. Seattle special, minden város külön speciálisnak tartja magát. Na és miért tartja What do you mean by speciálisnak? that? From here to Atlanta, thin bloods are hunted down, staked, burned to ash, because their sires can't sheathe their teeth. The trash of the streets. It's not a fucking choice, it's a state of being. In Seattle, we had a truce, a haven. Ja, volt egy ilyen egyességük, hogy ezeket a Team Bloodokat, ugye, And we akiknek need nagyon to alacsony shut down some generáció, van majdnem Masquerade ember, breakers ugye már before is. it becomes a bonfire. Sheriff. Na, néhány Masquerade breaker. Oké, segítünk neki. Tell me who and where. Straight to it, huh? Look, I was a surgeon way back. To save a patient, you gotta make a Na, cut. műtős volt, vagy ilyen Sometimes it's sebész. on me to spot the dead meat. And sometimes, yeah, I'd give that word to the sheriff. Same still applies. You ready to step up? Be my scalpel? Legyünk az ő szikéje. Nem az eszközei vagyunk, de... Dolgozhatunk együtt, az a sensible approach, az mondhatjuk, hogy nem az ő eszköze, de... Okay, I am no one's implement, but an ally? Someone to consult from time to time, perhaps. Haven't had one of those in a while. Szövetséges. I'll think about it.
Hát megpróbáljuk a Masquerade-et fenntartani. My priority is to preserve the Masquerade. If these fools risk a breach, I will stop them. This'll help my problems and make you look good with your new boss. See what talking can do for us? I do owe you for Benny. You didn't have to do that. I won't forget it. You'll find what you're looking Ugye for odaadtuk somewhere neki a near St. Bennyt, Stephen's aztán nem Church. tudom, miért. Just keep your eyes open. St. Stephen's, then. Never thought Katsumi would turn the gun on her own folk, but here we are. Even the Masquerade is St. Stephen's. Ennyire kínálgatj itt 40 méterre ezt a izét, akkor csinálgathatjuk. De továbbra is azt mondom, hogy az ember így megáll, és csak így nézelődik, és hangulatos. Nagyon nagy kár, hogy egyébként nekem ez a grafikával tökéletes lenne az játék. Miket beszél, de húzottan nem érdekel, megkapjuk a 100 pontunkat, azt megyünk az utunkkal. Ezekkel még nem is kell baromkodni. Green points, aztán kész. Na, merre kéne mennem most? Turning down the heat, oké. Fog történni. Hát tényleg őszintén komolyan néz ki. Így szerettem az ilyen éjszakába játszódóját, szóval a hangulatot azt eltalálták. Egyet értek, hogy jó, nyilván nem egy igazi RPG, ez meg nem egy, ez a nagy rész csak egy ilyen Walking Simulator plusz Dishonored klón vámpírbőrben, de és kvázi annak is rossz, legalább ezt mondják rá, de nem tudom, hangulatos azért így is. Másért nem, legalább ezért megérte az egész. Én jól el vagyok vele, nem számítottam ennél többre, tehát azok, akik azt mondták, hogy ezzel tudtuk jó, hogy 2021 óta, hogy nem lesz meg a igazi Bloodlines 2, szóval az emberek úgy kiakadnak rajta, ezt mindig elmondom, de mindig röhögök rajtuk. Pontosan tudták, hogy nem fogják megkapni azt a játékot, hogy jaj, akkor ne hívják Bloodlines 2. Hallgatózzunk be, hogy hát ha megtudjuk, hogy mi. Ugye ez nem Masquerade Breach, hogy megnézzük a aurájukat, de egyelőre nincs itt senki. Time until Masquerade Breach. The park, huh? Yeah, he's in that spot with his crew. That guy's got a real taste for greenery. You're fucking dead. Rögtön észre fog venni. Damn it! Elég hamar észrevett, mondjuk. You were losing, huh? Hát ha megfordul. Egy 4,5 perc azért csak lecsapom az összeset. Megfordulna már, kedves Anarch. Köszönjük. Na jó ét. Anarchsból. Na hát már nem. Bemehetünk itt a templom tetejére is szerintem. Már ha tudok, oda tudom menni. Kéne valami izé. Valami lefolyó, vagy csővezeték, vagy bármi. Menőn néz ki ez a templom, de mégis ezen is felmentem. Hopp. Megfogóckodsz. Vagy. Egyszerű. Remélem, hogy nem ragadtunk be. Akkor legfeljebb újra töltöm. Mindegy, nem lehet normálisan megmászni amúgy. Nyilván ez szándékos. A másik oldalról megközelítve nem egyszerűbb. Belépni nem tudunk a templomba.
Viszont most már sietnem kell, meg 2,5 perc alatt likvidálnom kell 7 anarkot, úgyhogy ezek a nomodok, ugye? Hát akkor vissza kell mennünk. Na gyere. Megcsapjuk ezt a bandát, remélem még időben. Próbáltam jó pofán megcsinálni, de egyébként meg sosem szerettem annyira nagyon, a időre megy a küldetés, de változok bőregére. Hát nem lehet átváltozni, ugye ami képességünk van, ugye mutatom neked, amit tudunk csinálni, hogy hogyha iszunk valami azért vért, akkor nem látnak meg olyan könnyedén, meg be tudjuk őket így ilyen árnyékcsápokkal le tudjuk őket fogni, meg az árnyékuk mögöttük így beugrunk az árnyékukba, és az árnyékukból ugrunk elő. Másik ilyen félelemvarázslat az Oblivion, utána az meg az Enter Oblivion, ilyen sötétségbe visszük őket. Meg annyi, hogy ameddig feedelünk, addig nem támadnak meg. Ennyi. Körülbelül ennyit tudunk. Na jó, ne szórakozzunk. Na jó, hántolni akarsz, akkor legyen. Oké, hol van a többi? No, az utolsó, jó madár. Elég brutális, de... Heard them mention more activity at the park. Only one place that can be. A few blocks over next to Weaver Tower. Opposite side of the Atrium nightclub. Az Atriumnak a másik oldalán. Hát nyilván ennyi, nyilván nem a legjobb csata jelenet van benne, meg nem a legjobb izé, de én jól el vagyok a extreme, igen, itt is balonkodni. Hol vannak az anárkok? They're not even trying to hide. Mennének? Ezek itt lövöldöznek. Ezek egy kicsit bolondok, de nem baj. Nem, sajnos észrevett. Benny Sire. They got Max. You should run. Na, még vannak 3,5 percet csak megcsináljuk. A világ végéről lövöldözni. Nem is tudok ilyen mindenfélét haigálni. Ezek aztán nagyon lövöldöznek. Hello.
volt, akinek a fej is leszakadt, az ilyen. Na, van ez a jó modell? Missing person. Ez kell nekünk a legkevésbé. Where'd they go? Nem tudom, nem azt akarom, hanem azt. Fine, face us, Még Kerry. van 2 percem, még ráérek. Legalább valamennyi életet, nem? Ezt a jó madarat kellene itt most valahogy leszedni. Túl sokat nem kapunk belőle, de nem baj. Oké. Gyere csak. Hát nem is vál a bőregéré, de Hopefully that was a sack of lies, and we'll find him hunkered down where he was before. legalább azért elrendeztük. Bár még ez nem tudom, hogy nem Masquerade Breach, hogy valakinek karommal lecsapja a fejét, de mindegy, nem látta senki, hogy ezt tettük velük. Banda leszámolásra gondolhatnak. Na jó van. This is my money, so fuck off! This is my money. Na, meg nem mész a fenébe. Mi is Masquerade Breach-elünk, de nem nagyon érdekel. Békén meg minket talán. Fölmegyek valami ház tetejére, azt kész. Hol nem látnak minket. Ilyen sok ember van itt komolyan. Itt egyébként valami szimbólum, amit nem találtunk még. Még igazából rá is érünk. Tehát tényleg egyébként ebben a játékban ez az egyedüli dolog, hogy a várost szépen megcsinálták. Csak meg kéne tölteni több tartalommal, és akkor szerintem ez egy jó játék lenne ilyen szempontból. Fejlesztők nem gondoltak arra, de nem, mert vagyunk vele. Kis walking running simulator, jó az. Ilyen nagy hófúvás miatt senki nem használja a kocsiját, hogy nyugodtan lehet rohangászni az utcákon is minden. Shouldn't have walked. Merre fele van? Elvileg a izébe. Sikátorba, vagy nem tudom. Here we are then. Max sure knows how to get into trouble. Ezek aztán már keményen volna. Nem szórakozik ezzel a izével, a gépkuskával. Valamit kell találnom, mert ez sokat sebez. Menjünk fel a háztetőre. Természetesen nem megy fel a háztetőre. Azt nem értem, hogyha bevisszük őket az Oblivionbe, akkor miért tud még mindig támadni? Számomra nagyon rejtélyes. Semmim nincs. Ez a baj, hogy nem tudunk megragadni semmit.
Hogy csak a izét tudjuk megragadni. Na jó. Ezek a nagy jó madarak ezek. Szenvedős volt, de megvan. Egyedül ezek a lövöldözős genyók, akik... Ez mint nem is értem, mert ugye a normál őrfegyvereken a vámpíroknak elég nagy védelmük van. Csak on max. Upkeep instructions, kösz, nem kell, hogy néznek ki ezek a motorbiciklik, na ez a max jó. Hey, look, we can work this out. Fire. Fuck. I thought you're one of those anarchs. Azt hitt, hogy az Anarch. Nem mit akartak tőle. What do they want from you? Did you provoke them? No. Not me. Reckon they want payment for what Benny did. I can't blame them. My child. My fuck up. Now the thin bloods are out for Igen, azért a revenge. Benny erőt I seem to have hibáztatják. dealt with the troublemakers. For now. I will leave you. Wait, please. Look, I don't know what to do. This... It will keep... Meg fog történni, pedig ő is I can't just bruhás. hide. Hát próbálj meg kibékülni Then ezzel you a must make Katsumival. amends. Your child terrorized Thin Bloods, so offer your assistance to Katsumi. She's well respected. You're right. I owe them. But maybe she deserves to have me destroyed. Maybe. Or maybe a true kindred will be useful to her cause. You have Elég strength. érdekes egy bruhá Use it. egyébként, ugye ők ilyen nagy harcosok, meg filozófusok, meg cannot minden, azt ő linger. hagyja magát. Így There's been enough fura. noise here to draw mortals. Thanks, Fire. I'll see you around. Nincs mit. Ennyi volt. We should Pillanat. Na, meg is vagyunk, jó. Csak vissza kell menni. back to the hole in the wall. Let Katsumi know the job is done. If that doesn't dill or pickle, I don't know what will. As for Max, well, kid's gotta learn and realize he's not a kid. Igen, hogy értem, hogy tanulnia kell. De most mondják már az emberek, hogy ez nem hangulatos, ez tök hangulatos. Csak mondom, ennyi kellett volna csinálni, hogy még egy kicsit több tartalommal megtölteni. Szerintem itt a játéknak a gerince az nagyon-nagyon jó, tehát az, hogy a világa, ugye ez az egyik sztori mellett, meg a zene, meg a minden mellett, meg hát nyilván a játékmenet mellett, de ugye ezt eltalálták. Mondom, ezzel a játékkal semmi más nem kéne csinálni, csak több tartalommal megtölteni, ezt ennyi. Az emberek olyan szinten lesznek, hogy jaj, baby rage, hogy csak ilyen ability trade van, meg mit tudom én, és akkor mi van? Nyilván valamit összedobtak a semmiből, most az még mindig jobb, mint hogy kukázták volna ezt az egészen. Kétségtelen lehetett volna jobbat is csinálni, de hogyha valaki szerint ez nem hangulatos, meg nem tudom. Nem ez ideális Bloodline folytatásnak kinézetre, csak már csak annyit kéne, hogy a karaktereket is jobban You megoldják. found them, huh? Megcsináltuk a piszkos munkát, jó lenne izvárdelt. You have fewer problems to worry about tonight. Egyébként anarchokat akarom-e támogatni, I vagy told sem, you. majd meglátjuk. All I'm trying to do is keep my people safe. We Neked have kept your biztonságban people kell safe. tartani az embereit. For now. You want to shoot the shit, or we done here? Na. Beszéljünk a Maxról. What do you know of Benny's Beveszi? sire, Max? Not a whole lot. Nem I sokat suggested he tudom. pay you a visit. Sorry, hun. I'm not much of a hostess, you know? He wants to make amends for what his child did.
Igen, I meg thought you could make use of it. jóvá akarja tenni a A Kami idejét, sheriff amit sending a troops to the vezér Anarchs? seriff. Well, there's the thing. És miért van a What do you get timblorokkal? from Gondolom azért, mert standing with senki the nincs velük. What do I get? Well, I get the constant stress of leading folks I don't want to lead, saving folks no one else will save. Hát igen, senki And I más nem even got a törődik cute velük. makeover for my trouble. Igen, és kitette ezt az arcát. How did you get that scar? My old buddy Campbell did it the day he pretended to throw me out the court. Asshole. Az előző I mean, I get it. égette meg így We all az do előző shitty herceg. things for the optics. See, me and Campbell had a deal. Csak az a vicc az I don't egészben, like hogy to ezt see visszagyógyulják a people vámpírok talk for no normál esetben. Ez He valami, was akkor smart valami enough to see mágikus that thin bloods jelet ain't going nyomatott az away. arcára, mert normál One esetben mindig control, and visszagyógyulják. maybe access to A alcohol. legdurvább Made a tűzsebzést big is show of throwing visszagyógyulják. me out of the court, so thin bloods would listen to me. My scar was him sealing the deal, branding me, just like the other trash. Aha, csak így megbélyegezt, és mi a helyzet a What's Riongal, your ugye ez az opinion of új the new herceg. prince? You really want to know? Hercegnő igazából, Great de intel nem így gathering for the mondják. court. Nem csak egy választ akar, hanem kíváncsiak, hogy You are a megtiszteljük a leader in the city, véleményét. and I think your counsel is valuable. Not sure how valuable it is, but at least you're thinking. You really want my opinion? We could do a lot worse than we Akkor are. rosszabb is lehet, mint a Things around Riongal. here ain't great for thin bloods. I reckon she could make them better if we give her half a chance. Nem Everyone adnak sees neki it the same esélyt, way. akkor annyira nem rossz I'm herceg. fighting a lot of pressure from the Anarchs to take her out. Unfortunately, she's got a kindred no one wants to fuck with on her side. Megkérdezzük, hogy muszáj dohányozni. Must you do that? Do what? The smoke does nothing to your lungs, good or bad. Why bother? Igen, semmit nem csinálja. We all have our vices. I will let you get back to your night. Don't be a stranger, hon. I don't mind having someone like you around to keep me on my toes. Igen, nem bánnál, hogy hozzánk hasonló lenne. Mennyi XP-t kaptunk? 2 tapasztalati pont, hát az... She likes you. And that's no small thing toward a Kami. And make no mistake, as long as you're sheriff, you are a Kami. Igen, eddig ez a kemény, ez a kamarilla, ugye ezek a Well, kvázi jó I reckon fiúk. that's your sheriff duty scene too, and I can feel that old fireball lurking on the horizon. So, in your own time, of course. Amit még kéne csinálni, hogy itt van ez a... nem is tudom, hogy az aszomra Clan Contact, azt csinál-e valamit nekünk, ezt meg kéne nézni. A Gletscher Hotelba. De jó ez. Őszintén én jól el vagyok ezzel. Nyilván tudom, hogy nem akkora nagy szám, de... Ez igaz, hogy ugye a vámpíroknak nem kell semmi, ez egy cigaretta, meg semmi, hogy jól érezzék magukat, ugye italt se tudnak, egyébként semmilyen italt nem tudnak fogyasztani, mert nem marad meg bennük. A cigi ez még az egyedüli. Na, nem tudom, mit van még ez a hölgyemény. Nagyon menőnek képzeli magát, de azon kívül nem tudjuk. Fire! I hear you're doing good work out there. Van valami segítségre szüksége? Is there trouble I can deal with? I'm waiting on word from upstairs. Check in later? Hát lehetne vele fölörteni, nem tudom mit mond, megnézzük I mit mond. find you interesting. Érdekesnek találjuk. Really? I find you out of your depth. Strange to see an elder with just a hint of a lost puppy. Maybe you need someone to bring you to heal. Have a good night. Annak ellenére kiírt, hogy intrigued vagy interested, annyira nem érdekelte a dolog. Nem baj, megpróbáltuk. Már Laszomra klánóval vagyok, akkor legyen. Ja, meg itt ezért akartam ezt a Fletchert, hogy meg tud-e tanítani még minket ilyen ventrű dolgokra, ugye az nem lenne rossz, mert ilyen ellenállás képességet, meg ilyeneket. Akkor most itt át kell rohannunk itt a másik oldalra. Innen nem mehetek be, ugye?
Csak nem tudom, hogy miért zárták le így egyébként, de egyszerűbben át lehet menni egyik helyről a másikra, de nekem aztán így is jó. Hátsó ajtón is be tudunk, itt a borraktár. Végén ilyen hordók voltak a múltban, itt a jelenben, meg ilyen. Nem tudom, hogy tud-e valamit még nekünk tremírozni. Ez a bár is ránylag egy ilyen kis fával, meg mindennel hangulatos. Nem túl elit, de tiszta van. Fire. How are you? És mi van az a graffitivel? You wanted me to remove the Anarch graffiti. Oh, yes. Have you cleaned up the town, Sheriff? De még nem. There's still much to do. Toot sweet, if you would. That garishness gnaws at me. Oké, megpróbálom. Can you assist me? At your service. De hogy tudnánk kioldani ezeket a képességeket? 4 ability pont kell hozzá, ez meg 3, és egyelőre van 2. Van egy csomó ilyen rezonanszünk, ugye az van rendesen, csak ugye nincs elég ability pontom. Hát akkor egyelőre ennyi. Nyilván nem fogunk flörtölni vele, de egyébként ez ugyanaz, mint a Cyberpunk, ha akarsz velük flörtölni, akkor lehet, nem akkor meg nem. Szóval senkire nincs ráerőltetve ez a izé. Olyan, mint a Veilguard, ugye? Meg kellett hallgatni ezért a kioktatást. Mondom egyébként, hogy nyilván annak is van közössége, én nem... Jó, ezt így... Nyilván nem vettük észre. Itt ennek is van valamilyen rezonanciája, hát bocsi haver. Szegény. Csak kell a pontot gyűjteni. 10 XP és nem kapunk belőle ezért semmit. No, más egyéb küldetés van. Évenbe aludjunk, azon kívül semmi. Ez meg ilyen Bruhaklan kontakt, nem nagyon van más. Jó, itt akkor menjünk vissza a búvóhelyünkre. Mondjuk egyedül az lenne jobb, hogyha kapnánk egy jobbat, ugyanúgy, mint a... Miért nem jelölte ki? Ezt nem értem, ezt akkor kivesszük, és akkor áttesszük ide. Úgy is megtaláljuk. Annyira nem komplex ez a városrész. Még jó lenne, ha lenne például több városrész, mert ugye az eredeti Bloodlines-ban volt, meg csatornarendszer, meg minden, szóval ténylegesen a legalapabb dolgot csinálták, csak meg... Mondom, szerintem bazi hangulatos, csak kéne Seattle-nek több részét is látogatni. Lehet, hogy majd később fogjuk. Azért gyanítom, hogy előbb-utóbb igen. Bár lehet, hogy tévedek, és nem, én direkt nem spoilereztem el magamnak, hogy... Akkor is most komolyan ez nem hangulatos. Egy-két ízét nyilván leszámítva, ilyen kosz, meg minden van, meg rengeteg hajléktalan van. Ez a valóságban is így van, akkor szégyelhetik magukat a Seattle-iek. Már a gazdagok, ugye? Meg azért középtehetősek is, hogy azért... Miért csinálják ezt saját magukkal? Azért itt mindenkinek lenne lehetőség elszállásolni. Egy vámpírnak van még, hogyha csak ilyen lepukkant szálláshelye, akkor is. Itt valaki nem takarított el a őszi leveleket, és már tél van, eléggé hanyagok. Amerikai zászló megvan. Még egy szintet kell mennünk. Hány szintet kell menni? Nem tudom, nem kell annyi sok szintet mennünk, de még megnézhetjük, hogy mik vannak még itt. Látna. Nem lehet. Tehát a saját hévenünk, de megnézem, szerintem még nem néztem meg, hogy itt mi van ebben az épületben. Valószínűleg semmi nincs, de... Nem, itt ilyen kis... Itt van egy ilyen... Az nem tudom, mi volt az a pick-up.
Akkor aludjunk. Ez ilyen nagyon bíztató, hogy ilyen rendőrségi szalaggal ellátott hely. Hát ez viszont tényleg egy ilyen... mondjuk már ilyen elhasznált vérplazmák, meg igazi kosztfészek, borzasztó. Ugye nem a fő karakter csinálta ezt, hanem az előző azon, hogy ez borzasztó. Remélem, hogy kapunk valami jobbat ennél, mert ez... Well, it's an education to watch you work. You're more thoughtful than I expected, Túlságos given the ötmény. tales. Guess it comes from practice and need. Seeing through to the nub of a thing. Fontosak a nüanszok. If you do not catch the detail in a moment, Részletek. the moment will catch you. Oh, I get it, I do. It is a novelty, though, to have a sheriff who can genuinely cogitate. We've done our share of legwork tonight, that's certain. You want to work the notes, both high and low? Nem tudom, beszéljünk erről. Ez a Sophie, ez nagyon érdeklődik. Sophia is interesting. So attached to her ghoul. It is not usual. Sophia's always been Nagyon kötődik a scatterbrained. gúljaihoz. Used to hang around with my sire. Maybe my bloodline rubs off on some. I like her, though. Reminds me of more innocent times. And we both love getting our fangs into a good puzzle. Enjoy her interest, hogy érdekel. Hát, de valamit titkol. There is something in this which disturbs me. The ghoul, Piotra. What was he to her? There's two ways to read this riddle. Either she truly liked him, or he knew something she didn't want to lose. Not that it'd surprise me. Valakit nagyon szeretett, given the nem tales akart I've heard elveszteni a from here. gúlját. I wonder which it is. Mi a helyzet ezzel a I know a Katsumival? bit more about how Katsumi and the Anarchs operate in Seattle. You do? A little that even opened my eyes. I'd not known her arrangement with Benny. Caught between court and rabble and has been for a while. Seems to be steering the course for the best. And owes you a favor, which is not a Nem thing to be tartozik sniffed at. nekünk. Hát nem egy is ugyanaz, hát van benne lehetőség. I have met others like her in the past, capable of greatness should they desire it. Maybe if the court wasn't looking to wipe her and her allies out, she might consider it. Igen, hogyha a Kamariban nem akarná őt és... Helping to feed Lou was not something I expected when I woke up. Some might call it a come down, but there's a passel of weight in being a waiter. Folks treat you as Félnek furniture, mondja. and no one Én cares what shares segítettünk here. neki ezért, mert ugye válogatós rendszerűen. Az előző tege volt a városnak. Igen, valami baja van, de ennek ellenére szükségünk van az ő Lou may segítségére not is. be prince, but she is the authority here in Seattle. If Ja, I am hát to discover egyértelműen van more neki about még this mark hatalma. or what happened to us both, I need her on my side. Well, seems she's taken a shine to you, so that's a check for the list. Na, megköszönjük It is neki. good to discuss these things, but it is time to rest. Sleep well then, Fire. Let's hope for a day without dreams. Na, és álmodni fogunk megint? Valószínűleg igen, mert hát nyilván. Létag lesz hozzá egy mód, amiben már nem kell ezt a detektíves-dit. Mert persze, hogy álmodunk. Normál esetben a vámpír ilyenkor már elpusztult volna napfénybe, de ugye... Well, hello there, buddy. I did what you said. I woke up. Van valami helyre fele megyünk. On the sod. Their lips split parched, their belly dry. Ez megint visszatérve álom, úgyhogy Succulence upon the vine. ezt nem tudom kicsoda kérdőjel beszélni. Full specified. That's nice and all, but I have questions. Can you tell me your name? Do I take you from your time, truth seeker? Do I interrupt your sleep? Megzavarta az I'm a... more interested in who you are.
They say trouble comes in pairs, detective. Igen, párosan jön a baj. That's a truth. They say trouble comes in pairs. Igen, értjük. They say trouble comes in pairs, and here I was with the first shoe in front of me, waiting for the other to drop. And let me tell you, this one was tight-laced and had a vicious tongue. A deep sleeper? A goddamn deep sleeper? It is 8 o'clock at night and I've been standing out here for an hour. Well, I'm sorry to interrupt your me time, Mr. Detective, but someone wants to kill me and no one seems to care. Oké, nyugi. Hát még ezt lehetünk bunkók vele. Hát nem tudom, hogy le akarjuk-e nyugtatni. You're not the usual victim. Valaki meg akarja őt merényletezni. Hát nem tudom. Nem az a tipikus áldozat szerintem sem. Why you, though? I mean, you don't fit the mold for being sleepless in a Seattle body bag, if you pardon my saying so. Now, if your eyes were an inch closer together, or you owned a dog named Sven, or delighted in crunching on kettle chips in an art house movie theater, then maybe I could see it. Are any of those things true, Miss, What? No, and I'm Verona. Just Verona. What the heck are you talking about? You are a detective, right? Look, it's real simple. I'm going through my purse and I find a goddamn death threat and this freaky looking sword thing. Huh. That is interesting. A death threat declaration. Might I see them, Miss Verona? That's why they sent me to you. I showed the officer at the desk. He said you'd help. Look, I went out last night with the girls, went through my purse for my keys this morning, and there they were. The letter, the cross thing. Weren't there last night, and honest, this has got me shook up, detective. Real shook up. Nagyon megrémiszti a majom. Fabien, take a look-see. See what shakes out. Nagyon a kódexsel. Hol volt ez az éjszaka? Kiküldte neki a dettretet. Ezt már megcsináltuk. Ők így a módban vannak, ugye? Ez nem tudom mikor játszódik. Cross of Szent James. Igen, ez ugyanaz. Ugyanaz a gyilkos küldte. Nope, had nothing to say. Igaz, véletlenül felvettük, és akkor nem lehet megnézni, vagy mi. Hello there, my little parchment pal. You got words to spill? I am a death threat detective. That is my sole purpose, and all that you will get from me. El tud beszélgetni, ugye ő egy Malkavian, tehát ilyen őrült, és azért... Fura illata, vagy érdekes That's quite a illata. perfume you have there. Tangy, bitter, late nights and morning regrets. Now, listen. I had to endure degradations to bear my message, you know. Dragged through smoke-filled dens, spattered with malt beer. Ugh. Huh. So Miss Verona picked you up in a bar, then? How dare you? Yeah, I mean... Ilyen is újdonság, hogy egy ilyen papírt kihallgat. Az előző részben stop táblával beszélgetett a Malkavian. Good quality paper. See a few marks. The finest thick cardstock as befits my role as a harbinger of doom. A few marks, I'll grant you, but I was folded very carefully. But then, alas, unceremoniously crammed into a purse filled with whatever junk the youngsters feel a need to carry.
Not to mention the clear imprint I endured from the metal ornament that was my companion in travel. The cross of St. James. Pandora and cigarettes, sure, but he's still scratching at the armor of my think tank trying to get in. Might I hazard a guess, Detective? Was there not a case back when you were young? The gutter press called it the rebar killer. No, so there was. Még visszaemlékszik egy korai detektív. That case is cold as a corpse. Or I thought it was. Many thanks, loquacious letter. I'll talk to my boss, Benny. See if something is getting reheated. Of course, Detective. Remember that one should always put one's stock in the paperwork. Now that's a truth. The SPD do love to fill their filing cabinets. I should rattle a few drawers too. See if any old bones fall out. SPD, ugye ez a Seattle Police Department. Nice choice of font and layout. A little fancy? Szép betűtípus meg minden. The seriousness of a matter is often best conveyed by a touch of formality. Just to make it clear there'll be no messing around. And you see, I come from a quality printer. No smudging of ink or any little black lines. Which is, of course, the minimum standard in a well-phrased ultimatum. Ha! Of course. Well, thank you, Miss Nagyon dicséri magát, hogy milyen I gotta blow the dust off the rebar killer case and grill our girl about her favorite hangouts. Message received and understood. The rebar killer. I'd heard that name many years before. If I remembered it right, in our world, he was Santiago, a hunter of kindred. What did that have to do with Verona? I wondered if Verona had remembered anything else from her big night out. Ennyi sokkal időnk van. Itt is voltak blood resonance eventek. Ez csodás. I wondered if Verona had remembered anything else from her big night. Legyen ez mindegy igazából. The folks would have stashed Verona in interrogation. I figured I should visit, since I did have questions for her. Nem tudom, ki lehet még kérdezni. Any news, Detective? You've caught him, right? The law takes its sweet time, Miss Verona, but it makes the dessert all the sweeter. Neki kérdezik, From the hogy letter, bárba I volt. deduce you were in a bar last night, right? Well, I did say I was out with the girls. Being honest, it's kind of a Kint blur. volt este a But if you're lányok. going to tell me I wrote the letter myself, I will not believe you. Oh, I'm certain you couldn't do that, even sober. Some of these words are multisyllabic. Well, exactly. But anyway, we had fun. We hit up a few places, the usual, you know. Oh, God, I didn't text any of the girls to let them know I got home. And I'm out of charge. Now I know there's a killer, but I need to go. Ugyanazoknak a barátainak akar írni valamint, de lemerült a telefonja, és az akar menni tölteni, de itt is tudná szerintem tölteni. Szém francul vagy igen, ezek voltak ugyanazok a barátok, akik hagyták, hogy idegenbe tegyen valamit a percájába. And remember, our coffee is free of charge. Well, all right, fine. At least you have Wi-Fi. So I'm told. Plus, this frees me to focus on locating your tormentor and putting him safely behind bars. Strong, unbendable iron bars, which he is unlikely to be able to use in any kind of murder attempt. What? Never mind. Milyen Do bárokat you recall látogatott? which dens of dissolution you visited? Bar chits, bills, outstanding tabs? Why, Detective? Do I look like a girl who has to pay for her own drinks? Let me think. Úgy tűnik, hogy neki There kell were a couple fizetni a of saját dives, italaért. Hát but we were lehet. trying to get into the fancy places too. I guess we started off at the Glacier for cocktails, but I think we were gonna try and get into the Macomb later. We heard it's real exclusive. Like they don't Persze, even hogy ez have a a két list. bár van, The ami bouncer amúgy knows is you by van. sight. Until later, Miss Verona. Nem tudunk vele valamit csinálni. Ezek milyen képességek vannak nekünk? Megpróbáljuk ezzel megkérdezni. Yeah, I wasn't going to do that. Ja, nem akarja. Jó, ővel nem lehet más.
Na, hát akkor... Ővel lehet beszélni. How's it hanging, Harry? So good, Mi- Fabien. Mindig I'm thirsty. I do believe you're my vintage. Drink another drop. So good, Fabien. Részekből viszi. Oh, I needed that. Thank you. See you soon, Boone. Love you, Mom. Teljesen részeg, azt se tudja, hogy ki merre, hány méter, mi van. Itt azért jó lenne valaki így felügyelni, de hát még részeg, úgyhogy valószínűleg nem nagyon fog kitántorogni onnan. Talán nem köt bele a hölgybe. Talán nem. Már én is értem egyébként, hogy miért tartja magát akkora nagynak, hogy ezért fizessen mindenkinek hítalat. I had an agreement with Bob. He would ignore all my requests and I'd never ask him for anything. I'd do my own research. Well, if it isn't my favorite Flatfoot. Hát beszélni a fighting. Hey, Philomena, you got me. I never can resist a well-packed set of suspension files. So what is it today, Érdekes, hogy ilyen vámpír Detective? képességgel lehet A little beszélni dispatches, ezekkel a thumb through my probation log. tárgyakkal. Kikérdezik, hogy Rebar Looking to heat up Killerről an tud-e old valamit. cold one. Know anything about the Rebar Killer? Why, Detective, I did not expect someone to rattle my drawers so thoroughly this early in the evening. Oh, you know I always try to be gentle. What have you got? You'll have to forgive me. It's a little dusty around my fundament. But I do have a little something. Na, neki valami. Now that is interesting. Someone's been here before you. Valaki előttünk Sure, there jártott are és news clippings, kutatta. side notes, dockets and warrants, 1925-ig visszamenőleg, all in 1920. jó kis rendőr sztori, amikor több évtizedes időt kell That's been kikutatni. lifted. Frankly, I feel violated. Oké, és mi van? What have you got on the gyilkossal killer without the kapcsolatban? case file? A skeleton in my cupboard. The bones of a story, the flesh is missing. A series of mob hits in early Csontok megvannak, 1925. de Turf war, the funny papers call it. mafiózó Clear out of támadás local 25-ben. persons of interest to the police and to those who serve hooch by the gallon. Same MO every time. Rendőrség megvan, Cold mit tudom én, és construction van. steel through the heart and a swift chop to the neck. A 5-week sensation of slaughter, and then it all dries up in a record heat wave and a crackdown on bootlegging. No one ever found their Megvolt heads. volt minden. Any word on Ez ki ez a D.B. Cooper? Cooper, nem tudom. The usual. A fresh note from Mr. Sator filed under unverified tips. This one says, Cooper's true objective was not the money, but a small, insignificant briefcase stowed in the Egy valami cargo hold. táskát kellett. The briefcase contained technology vital to the timeline's integrity. At precisely 8:13 p.m., a portal opened, allowing Cooper to slip into the future. The light turbulence was merely a side effect. Oké. If only they knew. Ezek Got a anything new on the ghost ferries? Now, we do have a letter here from one Captain Salty, alleging that the spectral boats are military. He says here there's an underwater base deep under Puget Sound. Enemy scientists are running aquatic time travel Megint experiments. időutazás, jó, szerintem ez már az őrülete, hogy The az second ilyen Canadian már nem invasion. valaki jön He claims the first one already happened. I guess he got something right. Mi ez a Anything that screams Bean being Illuminati. Illuminati? It's been quiet on that front. Too quiet. You do say they're nagy csend always van watching. felőlük, mindig Well, they figyelnek. are always wide awake and a bit jittery. I'll see you later. Oké, és sokat nem Come back when you tanultunk ebből a can. fighting I always kamerátból. need a good sorting. Mint a stop táblával beszélnünk. Dispatch, na az egy új játék, állítólag elég jó. Ki tudunk lépni végre a rendőrség épületéből, vagy van itt valami, még de megnézem. Tényleg semmi nincs. Kapitányhoz be tudunk menni.
Captain Modul, Intelligence Operations, Halló kapitány, kop. Senki nincs ott, úgyhogy... Akkor jó. És végre már kienged. Well, look who crawled out of their pit. What happened to the alarm clock Smithy got you? It was a mite overzealous. I traded it to a buddy for an Everly Brothers single and a 1978 World Almanac. Of course you did. You need something? Any hot precinct gossip? Your boss is in a good mood. That is news. Any idea what's ringing Benny's bell? Who can say? Maybe a kitten died or an orphanage burned down. What's spinning, Wheeler? You need new material, buddy. Nothing much, though. Fender benders, drunks, and me catching up on my backlog. Season 3 of High School Detective? Yeah. Just got to where Tammy has a run-in with the study buddies. Hell of a plot twist. I'm on the case. Catch you later. Take it easy. No. Cold night. I decided to visit a few places Verona might... Melyik van a legközelebb? I went down to the Dutchman for a word with Sil... Stumbled out of. Itt ilyen komikusan gyorsan mennek az emberek, mert ez egy álomban van, ugye? És ugyanaz a város, csak itt álomban. Dutchman. Ugye halandók. Ez meg ebbe a bárba még nem színesből. Hát ez eléggé... Szóval csinálni. Ez mind emberek. Lett a főnöke a Benny. Well, if it ain't my favorite gumball. It's gumshoe, Captain, as I keep telling you. Yeah, what is it? You found a crock of shit at the end of the rainbow? I was wondering, you ever hear of the rebar killer? A case from back in the 1920s. Long before my time. Name's familiar. Clue me in. The news hounds called him the rebar killer because, well, he killed people using rebar. But for us, he was a hunter. Santiago. Oh, shit. Yeah, I've heard of Santiago. Took down a few of our big names, right? What about him? Macomb killing last week. Same MO, boss. Rebar, a missing head, and the sword of St. James. St. James. So the puzzler of the precinct has another pet theory. Why should I listen this time? Miért van nem egy expert because he wiped out power kindred. Because last time he was in Seattle, he wiped out several powerful kindred. He's a risk. I get it. It's thin, but we wouldn't want the chief to think we were asleep at the wheel. So go tell him. And tell him I sent you. Okay. Yeah, this turns out to be something, I look good. If it ends up as dog shit, I tell him you slipped a leash. Get it? Menjünk jelenteni a vámpírjátéknak, oké. Wheeler mondta egy jó passzol, amit said you were in a good mood. Did he? I guess he was wrong. Let's just say a horse came in. I thought maybe we could chew the fat, maybe catch up a bit. Did you read my case report? For evidence? 20 pages on the goddamn sonic grid? It's in the trash, along with your bean Illuminati bullshit. I ain't got time for your crap. Do your job. But boss, this is important. Seattle's aural soundscape is a fusion of complex... One more goddamn word and I'll staple your lips shut. I better go, boss. Yeah, you'd better. Benny nem volt valami nagyon kedves velünk. Mi van a kódexben? A Santiago-t kellene megtudnunk.
Igen, itt vannak. Nem tudom, hogy van-e még itt valaki. Nem tudom. Bár pultosra lehet beszélni. Someone must have smuggled this in. Kibe csempészte az italt. Neki nincs itt nagyon komoly ilyen pentagram szimbólumok vannak. Nem lenne ilyen felborogatott koszos bár, még egész menő is van. Underground bárnak, de ez már túl underground. Senki nincs itt. Kindred. Minden berek. Emlékeztet a Bloodlines egyre ez is, de ennyire talán nem volt az se koszos. Ja, hát nincs itt senki, nincs itt senki. Lássuk csak. Megnézhetjük, hogy itt mi van. 39 méterre, 40 méterre, akár itt esik átolni. Látja valaki, nem? Beszéljünk ez az Mr. Guru, can I impose just a moment? Well now, Fabien, my man, I can see the ghosts in your trail. Don't pay them no mind. Might I just take a tip? I'm always happy for a communion. Ez már tudja, hogy a bizonyos emberek ugye hozzászoknak ahhoz, hogy a vámpiroknak. Bliss as always, old friend. Well, there's detecting to do. It's a long road to the sleep of the just. Okay. I went down to the Dutchman for a word with Silky and to find my boss. Akkor már kéne menni a... Verona remembered the Ja, Macon ezért bar. kéne menni Benny a... wanted the prince to know what was up. Pinszkámbalnak. I went down to the Dutchman for a word with Silky and to find my boss. Verona remembered the Macon. Verona said she'd been to the glacier. Beer was cheap at the hole in the wall, and mortals did. Nem tudom, egyébként először kéne riportolni. Vagy jobb lenne előbb végig látogatni a többi bárt. Meg lehet, hogy a többi bárt először jobb lenne végig. Meg több értelmét látom. Mik vannak itt? A eredeti Bloodlines-ban is azt hiszem voltak ilyen helyek. Ez most álom az álomba, ugye? Ezért megy minden ilyen gyorsan. Először meglátogatom az összes bárt, aztán utána fogjuk majd a vámpírherceggel. Hát, hogy itt kapunk még valami bizonyítékot. De itt már egy kicsit többen vannak, mint az eredeti. A few Union Johnnies having a cold one, maybe. Can you spare a moment for a few questions? SPD, right? Yeah, go ahead. Quieter tonight, not like last night. That was a mess. Nem jó volt az előző. So what happened last night? Anything that stands out? There was this one guy hanging out by the pool table. He was kind of creeping on a group of girls, you know, watching but never getting too close. The boss said he tried to warn him off, but this guy was hopped up on something real intense, scary. The boss called me for backup, but by that time the guy had gone. Thanks. That's useful. Get what you need, I have people to serve here. I want to check out the pool table. You know, for evidence. Yeah, sure. Whatever. Jó, akkor megtalálom.
biliárdoztat. Még mit kéne használnunk a... I didn't see the point in confusing things. Oh, that would have just brought me trouble. Good view of where Verona was sitting from here. So, tell me, Pockets, you see anything last night? Could be any bar in any city, but you stroll right into mine, detective. Ja, valamiért. De ez még milyen jó, hogy ki lehet kérdezni ezeket. Time around you. Kind of a creep. You remember anything? Ja, valami creepet kell találnunk ki. Scores on the chalkboard are my only way of keeping a tally. Unless you're talking beer, sweat, and tears, detective. This rough green holds its share of history, as I'm sure you know. That's a fact. Na, akkor megmondja, amit mondania kell. Must you only focus on my flaws? It's hardly fair. Oh, they ain't flaws. It's the little wrinkles that make you beautiful, and the memories they hold. For example, last night. Well, I'd love to say it, but my current perfume is that of day-old spilled beer. That and something else. Just a touch of dirt and fresh concrete. Beer perfume, igen, az érdekes és üvegpart. Your perfume, the spilled beer. It's familiar, right? Who I drink with is nobody's business but mine, detective. But it is particularly crafty, with a malty bouquet. I've got it. This is the same stale ale I got from the letter. The guy who stood here was our mailman. Itt volt a tettes. That whiff of fresh concrete. Fresh concrete, fresh izé. Aszfalt, nem tudom, hogy ez mi, hogy kerül ide a bár között. Some varmint has smeared me with dirt, detective. Soil, concrete, and just a touch of steel and plastic, and the heady aroma of porta potty. Our target came from a building site. Which one? Oh, now wait. I'll lay odds it was the Western reconstruction site. Not too far and inhabited by anarchs, ghouls, and other lowlifes. Thanks, Pockets. Reckon I'll go digging. I'd say don't get into any fistfights, detective. But honestly, I don't think you have the balls. Biliárdra, aztán... Okay. I headed down to the old Western Recorp headquarters, a site plagued by construction woes and Get what you need, I have people to serve here. I got it, thanks. Have a better night. Jobb estéjük. Jó, hát nyilván ez a detektív munka, ez nagyrészt ilyen walking simulator, de szerencsére ezt begyorsították, hogy működjön. Megnézzük ezt a dolgot. Szándékosan ilyen elmosódott, mert tényleg így emlékeit álmodja meg. Nem tudom, hogy kicsoda, micsoda. I know you're busy, but not too busy for me, I hope. I'm glad you're here. I can aid you with your pain. De azt a szépen föltöltjük magunkat, mert ugye... There, detective. There. Ezek az úgynevezett ilyen, nem is tudom, ilyen bloodbagnek, hogy minek nevezik őket, nem tudom, akik gyakorlatilag szeretik, hogyha hisznak belőlük a vámpírok, és gyakorlatilag így fel is ajánlják. Come to me if you're hurt. I'll make it all better. Jó, és akkor kéne nézni, ugye emellett a Dutchmanben már voltunk, nem tudom, nézzük meg a hotelt is, meg az összes többit, és a mai nap utána megyünk a vámpírherceghez, hogy gyűjtjünk össze minden bizonyítékot. Nem tudom, hogy számít-e, de ilyen és hipersebességgel rohanunk, szóval nem számít.
Új. Ugye ő aztán nem tud ugrálni a háztetőkön, de nem is kell neki. Úgyis ez csak álmodja, hogy ez volt. Csak gondolom a jelenhez hozzá fog kötődni ez a ügy a végén. Na. És beszéltünk a recepciósra. Do you have business at our establishment, sir? Seattle PD. And yes, I do have business. Seattle Police I'm trying to trace someone's movements. Do go ahead, sir. The faster I can expedite your egress, the better for all. I don't know much about birds of prey, but there was a young lady here last night with her friends. Name of Verona. Ah, yes, that one. Let me save you some time. She and her party were ejected in the small hours for extreme intoxication. The language she used was not appropriate for our establishment. Neither were her gestures, nor her choice of urination receptacle. I am only grateful that I did not, in fact, witness her movements. Tapasztalta meg a mozgás, oké. Anything strike you as fishy last night? No more than usual, sir. We are often afflicted with inebriates. Igen, ez ilyen nagyon elit I'm sorry hely. to hear that. They tell me you can get a cream for it. És mondtad, hallotta, hogy mennek valahol. It is not my place to eavesdrop on our Nem clientele, sir. hallgatózik a klienseken. That said, I believe the entire hotel will be aware of which show tunes Miss Verona cannot, in fact, sing. Ouch. At least she was in a good mood. I better be going. I need to feed the egress. May you find joy in it, sir. Énekelni, vagy mi volt vele. Oké, még valaki. Még itt a loot meg lehet látogatni a múltba. Gondolom nem. Nem baj, ez legalább így gyors volt valami egyéb, valaki egyéb. The glacier clearly hadn't updated its decor since the 70s. Wasn't gonna speak to me. Nem beszélne vele. Not the best conversationalist. In the glacier, I've heard it said that people drowned themselves in champagne. Interesting way to die, I suppose. A little tinkle as you choked. Magukat pesgőbe annyira, azért csak nem. Lehet elég. Na, itt vannak valakik. Nope. Had the great and the good of old Seattle. A catalog of those caught in Mistress Lou's net before she took early retirement. Jó, akkor még meglátogatjuk ezt a mélykombárt is. Verona remembered the Mac. Meg lehet, hogy innen kéne mennem, és akkor gyorsabban meglennem. Se tudom, de jaj, innen még gyorsabban. Beenged minket a kidobó férfiú. Good evening to you, Patrick. How's my favorite portal security operative? Uh-oh. Something up? Need to see the boss? No. I reckon you're the right man for the moment. I need your memory. In particular, the memory of a woman named Verona. Anything about? You usually make it tougher. That one's easy. She owes me for dry cleaning. Tried to talk her way in, but she couldn't form a sentence, so I told her no. Then she puked on me. Nice girl. Nem tudott egy értelmes mondatot elmondani, és utána lehánytana, hát ez nagyon részeg lehetett. És nem is jutott be. So she never even made it through the door? Seriously? She vomited on my second best pair of pants. That's all I remember. And it's not a fragrant memory. You need anything else, or can I get back to the job I enjoy so much? No. You have your duties to attend to, and your laundry. Okay, egyebet. I thought I was on the right lines already. I thought about it, but it seemed like a really bad move. Not the best conversationalist. I figured I needed my strength for other things. Ja, akkor ővel már nem kell mást. Jó, akkor meg vagyunk itt a bárban, meg vagyunk itt a izében, akkor valószínűleg itt a
construction site-ra kéne mennünk, és utána mehetünk a sheriffhez. I went down to the Dutchman for a word with Silky and to find my boss. It was his home from home. De nem mentünk vissza újra, mert csak a Benny van abban a Dutchmanban. Valakit mit akar? Rapture-izni, mit akar? Shelby, have you a moment before the rapture comes? Resign yourself, Fabien. Let your cares flow. Világ végét hirdeti, hogy a Bloodlines 1-ben is volt ilyen csávó. You just keep spreading the good word. I have other things to do. Do not waste your life, Fabien. Count your blessings instead. Ja, csodás, csodás. Az első Bloodlines-ben is volt egy ilyen világ végét hirdető csávó a táblával. Itt jelentősen több női karakter van, de engem annyira nem zavar, ameddig nem csinálnak belőle ezért prédikációt nyugodtan. No. Tudunk lopakodni a betonkeverő. There was that same scent of concrete pockets I talked about. Aki ugyanaz a betonnak ugyanaz az illata. Meg kéne találnunk az illetőt, aki kibocsátotta ezt az illatot. Guess someone was using gas to keep the lights on. Ilyen generátort használta. Kicsoda. The place reeked, and it reeked of ghoul. A ghoul who didn't have access to a shower. Egy ghoul, aki nem tudott megmosakodni rendesen. Photo of Verona. A bizonyíték. So our stalker had a picture of Verona. Igen, ez ilyen stalker. Okay, I headed down to the old Western Corp headquarters. Még valami egyéb. Wasn't gonna speak to me. Mi a még ez itt? People like me are not supposed to fool around with gadgetry like you, but let's say we get to know each other a little. Még a telefont is meg tudja hackelni. I am rugged of manufacture, but have had a tough life, detective. Be gentle with me. I see you're low on juice. I'll be careful. Ugye le fog merülni. Any pictures you want to show me? Rajta. Ugye a kép a legjobb. What are you suggesting, detective? Well, I don't know. Snaps taken by a miscreant? All I have is a blurry image of a thumb. The wrong button was selected, perhaps? Igen, csak egy ilyen hüvelykújról készült kép. It does still seem to be attached to a hand. Given there's a national average of a bit less than 2, that does not narrow it down. Igen, mi a helyzet az e-mailekkel? Emails? Anything in the email box? You're not very confident on accessing my email box, are you, detective? It is the picture most like an envelope. Just to the left, there's a little snake. Just tell me, please. I'm not made of fingers. When you finally get there, one message in all capital letters for a special purchase to improve the life of a male. That is all. Ooh, a natty coat? Maybe a new hat? E-mail, az első részben volt egy ilyen e-mail. De az arra utalna. Any text messages? That's what they're called, right? Or is it SMSs? Once you have fumbled your way through the menus, there is one SMS that has failed to send. It says pizza. Pizza? Okay. No, very definitely pizza. It is always possible that my owner is slightly less tech-savvy than you. He does eat, though, so that tells us he's unlikely to be kindred. Ja, hát a ghoulok azok nem kindredek, hanem emberek, akik kindred vért kaptak. Anyone left a voicemail? Since you ask, yes. There is one young lady offering a good time. What sort of good time? I've always been partial to 3 minutes past 12. If midnight's been and gone, drama is just not gonna happen. Leaving that aside, detectives, there is one other message. I think you should listen. Go ahead. Open the package. You will see a photograph and a letter.
Find the girl in the photograph. Make sure she receives the letter. Valakinek bízta, hogy adjon neki oda. Do you understand me, David? She must not see you. Nem láthatja meg, ahhoz képest meglátta. És le se törölte a message-et. David is a rebel. Detective, I feel... Akarsz néked játszani. What's up? Oh, hold me, detective. Le fog merülni. Oh, dead. Oh well. Nice work, little buddy. Maybe I should bury you somewhere. Nem halt meg, csak feltölti, aztán kész. Jó, annak hogy elvileg itt megvan minden infónk. Jó. Most már juthatunk a izébe. A vámpírherceghez. Menjünk is ki ebből a építkezési területről. Egyébként ennél sokkal több info is volt a játékról ott állítólag, de... Nem tudom, jó felmegyek, remélem. Jó fel. Hát nem baj, nyilván ez egy walking simulator, de elmegy, hát most nyilván messze nem olyan jó, mint az eredeti Bloodlines volt, de mondom, nem is számítottam én túl sok mindenre. Sejtőleg ezt a részt majd át lehet skippelni, ha majd jön valami frissítés. Szerintem ki fognak adni egy pár héten, hónapon belül frissítést. Jó, ez vállalható. Na, beszéljünk a vámpírhercegem, hogy ezzel Campbell-el nem tudunk beszélni a valóságban. I never did like this place. Felt like a tomb, and not in a nostalgic memories and flowers way. More in a morgue slab kind of way. Úgy érződött neki, mint hogy egy ilyen kripta lenne, vagy azért lenne, sírkül lenne, ugye. De hát ez nem, ugye, tombstone lenne a sírkül, úgyhogy kripta. Nem az. Jövendő vámpírhercegnek a otthona. Young, na, ő meg itt. De ő nem az igazi vámpírherceg, ugye mostani a jelenbeli, de most a múltbeli, ugye ezért akarunk beszélni. Mindegy, beszéljünk veled. Fabien, well. Soha nincs esélyük beszélni. We never really get the chance to talk. You're right. We don't. Egy alkalmuk nem volt, nem esélye. Now, was there anything else? I need to see the chief right away. He's out. What do you need? Benny mondta, hogy beszélni akarom. Benny said to speak directly to the prince. And telling me is just as good as telling him, so speak your piece or get out of my office. Nem biztos. Santiago újra visszatért a városba, hogy Santiago. And will the prince know who that is? Just tell him someone came into the precinct with a sword of St. James. Twice in a week. The hunter is back in town. We need every eye peeled like an orange. Santiago, pair of St. James's swords, keep our eyes peeled. That cover it? Don't ignore this, Miss Joyce. Santiago killed many of our kind. People close to me, close to us all. I'll pass it along. If he thinks it's important, he knows where to find you. Ha átadja az infót, ha azt hiszi, hogy fontos, akkor... Thank you kindly, then. I'll come back later. I'm sure you will. Ennyi? Nem lehet velem beszélni. I'll be off. I see. Már nem engedtem. What is wrong with you? Van még egy ilyen pick-up. Ami kell nekünk egyáltalán, ez a elixír. Nem nagyon fogunk csatázni, de... Oké. Akkor egyelőre ez ennyi, más nem tudunk. Egy biztos a
liftes utazások sokkal gyorsabbak ebben, mint az eredeti Bloodlines-ban, meg a Cyberpunkban együttvéve. Na, máshova nem tudunk jönni, ugye? Akkor vissza kell mennünk a Bennyhez, most nem tudunk. Lejelentjük neki, hogy a herceg nem nagyon fogadott minket az ügyben. Ez egy kicsit komikus, hogy így gyorsan mozognak, de ugye mondom, államban vagyunk, de most nyilván azért mozog ilyen gyorsan, hogy ne kelljen olyan sokat baromkodnunk. És azért van ilyen kicsit ilyen fura, ilyen CRT-s, neonos színe mindennek, mert ugye normál időben nem ilyen színe lenne. Ennek ellenére is nagyon szép egyébként, meg hangulatos lett így ez a karácsonyi széltől. Nekem több karácsonyi érzést ad, mint az átlag reklám, amiben vedd meg a csokit, meg vedd meg a nem tudom, új ezért QLED tévét, meg a nem tudom micsodát, ilyen idióta reklámok helyett. De hát ugye kinek még nyilván nagyon névek. És ezért csak egyszerűen az ember látja, akarja, ha nem. Beszéljünk ezzel a Bennyvel, megint adtuk az infót, azt nem történt semmi. Nem tudom, van még valaki, vagy valami? Smash a bottle in here and everyone would go real quiet. It had better be an accident, or the man himself would have a word to say. What is it this time? I'm busy. Yeah, boss, you look real busy. I'll see you later. Ennyi? Nagyon elfoglaltos, ennyi? Akkor itt valamit még nem kutattam át. Ez csak valaki várva. Gyúri. Talán még egy halálesetet. Találhatunk még egy azért. Nem tudom, ez csak akkor egy hátsó ajtó, csak azt nem értem, hogy akkor mit hagytam ki. Silky only had 2 vintages of wine behind the bar, the white one and the red. Lehet, hogy megint fel kéne töltenem magunkat, hogy tudjunk beszélni valaha. Szerencsé van itt a bár közelében egy ilyen töltési lehetőség. A másik irányba. Igen, az a gurú lesz. Azt hiszem, igen. Hát bocsi, haver. Hail the trap. Shall we commute? It's the... Csak remélem szegény nem fog ebben megpusztulni. You said always a pleasure. The ghost. Oké. Akkor elvég azzal a tárgyal is tudunk. Mondjuk az a Malkaviennek egy elég nagy hatalma, hogy sima tárgyakkal tud beszélni, ilyen vámpír képességek. Hatására nyilván saját magával beszél, meg az őrületével, de és kiderít dolgokat.
Nem itt. Valamit kihagytunk, csak nem tudom. Nem valaki. Fabien, your bloodhound. What can I do for the pride of the PD? Öreg vadászkapó, nem itt akarunk bedepelni. Néhányal kapcsolatos. I was hoping you were in a talkative mood. It's about a girl. Isn't it always? The young stay young, the old grow old, and somehow it always comes down to the heart. She was here, so I'm told. Last night? Listen, my friend. You know the rules. All sorts of people pass through. I don't ask their business, they don't ask mine. I mean, is this court orders or a masquerade breach? Lay it out for me. Got this photograph. It's been a long night, and I've worn down the shoe leather. My feet took me to the haven of a ghoul. And said ghoul had a photograph of my Verona. He was charged with delivering a death threat to her by his master. A ghoul now. I wonder whose blood he was sipping. But you're right. This is our kind of trouble. The girl here, I have seen. She was in here last night. Said drinks were on her. That she'd come into money. She decided to make a life change and pawned something that was chaining her down. Left a ticket stub as a tip. Worthless to me, but maybe useful to you. Well now, that is what we call in the trade a lead. My thanks, Socrates. A pawn ticket. I figured I should follow that lead to a pawn shop. Bracing Verona about it directly was less likely. I had a question to ask Nico about Verona and her newfound wealth. Ja, valamit eladott az állokháznak. Azért volt pénze annyira belúgni. Akkor nézzük meg az állokházat. Ezeket a részeket lehet majd átlépni a következő patch-sel, mert egyszer végigjátszom, aztán a 6 klánnal is végig lehet játszani a játékot, ezért ezek ne kerüljenek sok időben. Itt már voltunk az állokházban, a valóságban is. Ugyanúgy I think Sophia and I gave up on crosswords back in the early 40s. Too predictable. Not enough spark. 40-es években már felhagytak a keresztrejtményezésre. I mourn the old clackety-clack. Computers are all very well. But since they were invented, there's been a lot more profanity in the world. Nico helped me find knickknacks for my office. Knickknacks with history. Nem spórolta ezekkel, What brings you to my piercingekkel. door? I've had nothing coming to your taste. Just rings of old marriages, necklaces of old mistresses, junk, you know how it is. Discarded memories. Dobott emlékek, na. Hogy megy a biznisz. The festive season approaches. At this time I receive old gifts so my clients can buy new ones. Renting a moment of happiness. This year, more deposited than purchases. An air of desperation. Nem többen adják be az állokházba a dolgokat, mint amilyen lesznek, oké. I'm looking for a member. Came in last night. Everyone here trades memories for dollars. You know that. Mindenki What was it? emlékeket trédel. It was sold by a young woman in trouble, even if she didn't know it at the time. Megfenyegettek I have a halálosan. picture, actually. Recognize her? Ah, yes, that one. She was burdened on the way in and floated her way out. I have a ticket. Ah,
That's right. A locket. One moment. No. Progress. I don't know what prompted Miss Verona to sell. Hogy valamilyen ez a nyakláncból van de a locket elvileg. Verona? That was not the name she gave me. Ravenna, if I have it right. Now, what is she playing at? Nekem a más a neve. I hope in some way the item brings you joy. Even if it's the joy of detection, huh? Mindenkinek más nevet ad be. Did she say why she found the locket? Az a ciba ezt. You learn not to ask such things. There is usually sadness or anger down those roads, and to be honest, I did not want to share in hers. Nyilván nem akartak. Enjoy your detecting, detective. Mindenki nagyon diszkrét. Oké, és mi van ez a lokettel? Ezüst, kicsit meg van kartolva. Dél van ráírva, oké. Csak ki benne van egy kép, aki nem vidám. Jelölök mind. Akkor Verona vagy Ravenna. Hol tudunk még menni? Vissza a police stationhez kikérdezni őt. Most ugye nincs. Ekkor nem mindenkinek más nevet tudott be. Van egy sejtésem, hogy valaki betört a zébe, és még ott is elkövetett valami galátságot. Ugye kiderül. Ezért talán nem törtek be a Seattle-i végre, de ki tudja. Ja, már a Kombárban, meg a izében már történtek ilyen esetek. Fordulat, hogy itt is történtek esetek. Na, meglátjuk. Alert today, alive talán. És itt maradt a nő. No. Lehet, hogy valami más azért kéne beszélni. You found something, right? I'm looking into avenues, Miss Verona. Avenues and alleyways. Emlékeztek a They remember you at the Glacier Hotel. I think they watered down their drinks. Well, that may be, but like I said, they remember you, and because they remember you, they won't be letting you back. Emlékeznek, és nem I'd engedik place for a while, maybe change your makeup, your name, or move to a new city. Gossip is a terrible thing. Ment ide a hole in the You made it to the hole in the wall. We did? Oh. Nem emlékszik arra az estére. Playing pool. They tell me a shady character was observing you from the sidelines. Oh, yeah. Real sour-faced, that one. I told him where to stick it. I imagine that you did. Elküldte a fenébe. You certainly made an impression at the Macomb bar. Oh my God, we got in? I'm sure it was amazing. You could say that. You threw up on the bouncer. You're blacklisted. Eléggé megszívtad, milyen buli volt már. I found this locket of yours at a pawn shop. Sold to the broker under a false name. Oh, that's not mine. Nem az övé. Does the name Ravenna mean anything to you? What? No, it doesn't. Not anymore. And I'll thank you to keep your suspicions to yourself. It's my job to have suspicions. Nagyon gyanakók vagyunk. It doesn't matter. Just keep your nose out of it. I don't need your help. Not anymore. Something told me she wasn't going to be so talkative, which was a blessing, but meant I'd hit dead end on the case. Megpróbáljuk. I thought about it, but it seemed like a really bad move. Forget. Próbálunk vele beszélni, hogy nincs az utolsó, ez a Masquerade, szóval megpróbáljuk a 4-est is. I didn't think that was worth the effort. Nope, had
Yeah, I wasn't going to do Próbálunk így beszélni vele. Any news, detective? You've caught him, right? Valami It új all takes its sweet time, Miss Verona, but it makes the dessert all the sweeter. I found this locket of yours at a pawn shop. Sold to the broker under a false name. Oh, that's not mine. Akkor revenáltam lehet. Mondjuk azt, hogy ez nem érdekel minket. Don't worry, it's not a crime I care about. Not like murder or streetcar fare evasion. But how did you come to sell it? And how does it tie into our killer? I didn't sell it, I swear. But you think the threat is real? Nem adtál az igen. Nem tudom, hogyha azt mondjuk neki, hogy ne aggódjon semmi miatt. Nincs semmi konkrétumunk, de azt hiszük, hogy igen. I have nothing that'd stick in a court of law, but I do think we're dealing with a killer. If it's real, well, I guess I need to tell you. El kell mondani neki. The locket isn't mine. Az övéna. It belongs to my sister. My ex-sister. Ja, testvérének valamennyi. Check the photo inside. That's me and her. She, used to be my twinnie. But she's dead to me. You gotta understand that. She passed away. Oh no, we just don't get on. Nincsenek már jobb She's gone kind of weird. How's the locket fit in? Does that mean she's in danger? Hát ugyanúgy néz ki, mint ő, akkor igen. It's simply a matter of degree. Try asking Mr. Bacon sometime. If you don't know him, someone will. So, where can I find this twinnie, this Ravenna? Heck, I don't know. We haven't talked in half a year. Last I heard, she was working at Atrium. That's why I never go there. I see. Maybe your messenger didn't have a name for his intended recipient. Only a photograph, and a poor one at that. Még egyelőre nem zártuk le az ügyet teljesen. Ez ilyen komplikált lesz szerintem. This'll get complicated. A visit to the atrium and its mistress takes my comfort thoroughly out of its zone. I'm told she doesn't like the cut of my jib. Between you and me, I don't even own a jib. But as for your situation, I believe you've simply been the victim of a failure in postal delivery, Miss Verona. As so often happens. That case is solved. Your sister is the one in peril. Hopefully I can make it to the atrium before it's too late. Ez valószínűleg ennyire skriptelt, amúgy is mindegy, szóval... Hát bízunk benne, hogy eljutunk időbe az átriumba. Nem, akkor szívás van. Hol van az atrium? Itt az atrium. As soon as I heard Verona's sister. Lehet, hogy később, hogyha ikertestvére van, mondjuk akkor elég ostoba a megbízó, hogyha nem tudja, hogy ikertestvérek. Én nem tudom. Néz ki ez az átrium. Bejutunk soron kívül. Hey, I need to get in here. Official business? Private party. No exceptions. If you're not on the list, my hands are tied. Igen, hivatalos. I said official? And I said no exceptions. Hat blocking your ears or something? I didn't see the need.
Lovely to see you again, sir. Long session today. Okay, long session today. Hát nem tudom mit terapiszed, nem tudom, hogy akarunk ilyen terapisztet itt meg personal. You know what? It was a great session today. I hit a personal best and just real amped up, you know? Dopamine, woo! That's good to hear, sir, but... small things, sir. I've just realized that you definitely are not on our list. Apologies. Oh, that's a shame. Nem baj. Van a közelben ilyen, ezért jó messze van a töltés, de akkor töltsük. Remélem, hogy nem kell többször megcsinálnom. Egy alkalommal tudjuk használni ezeket, hogy így elfelejtsem, amit ezért. Ja, mert ilyen képességünk van, hogy Masquerade Faces. És valakivel beszélünk, aki tudja, hogy kicsodák vagyunk. Aztán még el tudjuk felejtetni vele, az a tárgyakat tudunk. Gyorsba föltöltöm, aztán meglátom. Akkor mégis szükség lesz ezzel. The bless. Could you spare a... Oh, yes. Kapunk egy extra adag ilyen pontot, csodás. Thank you, miss. Hope you're here. We should have sent... Jó. És már remélem, hogy nem rontom el. Azt az utolsót nem mondhatjuk neki. Hát remélem, hogy azért be tudok jutni ezekkel a képességekkel. Ezt adóban megcsinálták volna mondjuk úgy, hogy rossz választ adunk, akkor is vagy megoldható a dolog. Please let me in? No way. Igen, megpróbáljuk, de azt nem hiszem, hogy ilyen tárgyalom. Lovely to see you again, sir. Long session today. Igen, a personal best az nem therapist, government session, always a grind. Nem hiszem, hogy legelső lesz, nem tudom, government, de lehet, hogy a governmentre nem fog nagyon ugrani, nem tudom. Fogalmam nincs, hogy még. My therapist said we had a breakthrough. Dug out a key childhood memory. I cried. She cried. It was emotional. That's not what I... Ja, én gondoltam, hogy nem az lesz, de... I'm sorry, sir. I don't suppose... I didn't think that would help. Lovely to see you. Got the whole album in the can, actually. No bust-ups, no dramas, just laying down some real smooth licks, you know? I didn't realize you played... Oh. I have to apologize, sir. I have confused you for... Lovely to see you again, sir. Long session today. Same old. These things are always a grind. So I hear, sir. But it's important work. I'd like you to know that I appreciate it, and you can always rely on my support. Thank you, citizen, mondjuk neki. Thank you, citizen. Always good to know the public are behind me. Might I go in? Of course. Enjoy your evening, Senator. I intend to. No. Ez már egy komolyabb klubnak tűnik, ez a Atrium.
Uh-oh. The artist in residence was in residence, and she never liked me being anywhere near the residence. Tudunk vele beszélni. Kéne megnézni, hogy egyáltalán hol van a Ravenna, de úgy látom, hogy nem lehet itt valamenni. Muszáj vagyunk beszélni ezért Detective, it is fascinating to see you here. Particularly as this is a private event, and I know you weren't on the list. Nem volt ott rögtön kell találni, mondhatjuk nyugodtan, mondjuk neki a nevét, nem csak meg kell találnunk valakit. I need to find a girl. I hear it's possible to find a match online, even for hopeless cases. Miracles do happen. I just want to find Ravenna. Word is she works here, and often gets drunk, if you know what I mean. If I knew such a girl, what she got up to in Atrium would be up to her, and not you. Can I go look for her? I'm not going for a law enforcement vibe tonight. I can't have you wandering through and breaking the immersion. Egy gyilkos után nyomozunk, azt talán... There is a killer on the loose, Miss Moore. I want to make sure the young lady is safe. Her sister, her twin, she's worried sick. Just need to check in with her. A twin, I see. A matched pair, perhaps. I guess I could introduce Igen, you. ott mondta az a hang is neki, hogy So long as I know Ravenna's párosan doing jönnek a problémák. Oh, very well. She should be upstairs in the VIP area doing her job. Na, fent van. Do not upset my guests. Oh, I never aim to be an upset, Miss Moore. No, you never do. Ez csak egy sima ember, ez nem hiszem, hogy valami. Nem ő az. Mert ugye elvileg a Ravenna az elvileg ha minden igaz, akkor ilyen ő most itt jön bulizni a kép. Még följebb a VIP rész. What was this? Broken glass, not yet cleaned up by Atrium's efficient staff. Recent, and I smelled something here. Fear. Fresh, sweaty, mortal fear. Ravenna? Maybe. I should get on the trail. Na, megint bebuktuk. Ne egyen meg mondjuk gondoltam, de... Még körbenézek, nincs senki. Hát rip. Nyilván előre meg van írva a scriptel, sajnos. Ajjaj, ugyanaz. Átúrták megint ilyen. Investigate the crime scene, hát ugyanaz. Semmi extra. I take it you're Ravenna, Miss Verona's sister. So it seems, don't it, Detective? Kicsikét. Same bone structure. Kicsikét Though más, it'd be hogy easier to tell if I still had a head. Just so you know, I've imagined you with a head, because it makes conversing a lot easier. Let's see now. Milyen régen volt ilyen. And the blood isn't even congealed. Yeah, you must have missed me only by a moment or two. Sorry, I had places to be. This guy is quiet, strong, and scentless. Isn't he, though?
And he doesn't stay for the torturing and the screaming. He's in and out. Csak nagyon brutál, hogy így bántak el velük, nem tudom, mit átadtak neki. It's real theatrical, ain't it? But next time, could he maybe use stage blood instead? Legközelebb használhatna valamilyen művért. Killed right here on the spot, I think. It does look like it, from my blood and my body temperature. Such a shame. Itt végzett Used to think I was hot, but now, cooling rapidly. Eléggé viccelődik a saját haláláról, de... Any other marks or wounds on you? From the neck down, nothing crying out for attention, saving the hole in my chest. The head you gotta take on faith. A szívén átszúrta azt a... Nem is igazi vascső, ugye az építkezésnél, hogy ezzel alapozzák ilyen vasbetonműveket. Nem tudom, milyen hivatalos neve, nem akarok hülyeséget. Not the healthiest of pastimes, as I guess you found out. You died in the same way, right? Rebar in the heart and a bad case of neck trouble. Sure, detective. Just like the others. A death for kindred. But I wasn't kindred. Nem volt kindred, ő csak sima ember volt. Aki volt valójában. Ravenna, Why did anyone want to kill you? Look at me, detective. I'm mortal, sure. But I'm blood doll, you know? They called me Isabella's plaything. See the pattern yet? Me, Pandora, mortals who are tied to vampires. A message from a hunter. Maybe so. But why isn't he targeting the kindred direct? Miért nem konkrétan a How is he kindredeket here now, támadja? 100 years after his first kills? I don't know. But you'll catch it for me, won't you? Well, I'll try, although it won't improve your day. Shit happens to us all. My sister will be happy, at least. Ennyire komolyan, vagy vidáman veszi a Please dolgot. do, detective. My sister will be happy, at least. Ugyanazt mondja. Detective, are you quite well? Sorry, Miss Emerson. I lost my thread there. What was that about your sister? Let me give you some advice, fledgling. You are young and you Igen, ez must még learn. fledgling, ez még a 20-as években. There are two princes in the city, and you will give them both deference. De For your Lúnak a sire's testvére, sake, ez a Rosalind. and to ensure your own survival. Do you understand me? Igen, megértjük. Oh, I get it, your princeship, honestly. I do. Cross my heart. I'm listening. Sometimes I wonder what Gideon saw in you. Then I have a conversation like this and realize how similar you are. Néha csodálkozik, hogy miért I said ez my a sister Gideon would be a happy as she atya wished volt, to ugye a speak to you. vámpiröccsének a férjének. What's this? Am I this evening's topic for discussion? Not at all, dearest. Merely discussing etiquette. Not about me? Oh, well, that's time wasted. But it's so good to see you, Detective. I hope you are here to enjoy yourself and not on an official investigation. A broken vase, a stolen innocence, a bloodless corpse. Good evening, my other prince. Szólítsuk rendesen. Good evening, my other prince. Na nyilván a második végigjátszást Dear Detective, you are a sparkling tonic in an evening of toadies. I have something to discuss with you as it happens, but please, do circulate first. Business can wait. After all, this is a celebration. I will see you both later. Oh, and sister, I want to talk to you about the Carstairs matter. Will you have time this evening? Tomorrow? I haven't forgotten. Tomorrow would be better. Very good. Now, if you'll excuse me, I have egos to massage, including my own. Nem tudom, hogy rá akarunk-e kérdezni. Megkérdezzük. So, might I ask about the Carstairs matter Miss Graham mentioned? A joint enterprise, which my sister and I are Közös considering. üzletet csinálunk. Nothing that should concern you. It is always wise to plan for the long term. Hosszú távra I suppose in your case, oké. very, very long term. Indeed. Nagyon. És mit ünnepelnek What are we most a celebrating új again? éven kívül?
Really, I am starting to wonder why Malkavians are permitted at our court. It is New Year, and a gathering at this time is considered traditional. Of course. Surprised you still celebrate, though, given how many you've seen. We like to keep up with the times. So you two are sisters, but very different sisters. Sisters in blood, Detective. Not sisters in mortal terms. Has your sire told you nothing? Gideon's teaching is self-directed, nem mondott, akkor ezek szerint nem vértestvérek, csak úgy számba, nem tudom. Pursue my own inquiries. You are on thin ice, Malkavian. As is your sire. Vékony jégen van, hogy ezért nem szereti a száját, ugye a száját az Don't like my sire. Atya, aki Gideon has his uses. You are yet to prove yours. Megvan a haszna, de amikként csak tud zsongolködni. There is crime committed on your land, I mean, in the Masquerade. Szerintem legyen ez a crime. Well, if there's a crime committed, I'm your man. Just to solve it, I mean. Not to cause it. The sheriff has a modicum of faith in you. I honestly can't think why. Nem tudja, hogy miért a sheriffnek miért van az a nagy bizodalma. Might I ask how you became prince? Or should I say one of two? Nem, hogy lettek hercegek. You can ask. It is a simple matter. The attack on our dear sire all those years ago left us leaderless. Az ő Lou and I thought it best to combine our talents. A szerencsé, hogy ilyen jól el vannak. Ja, mondjuk furcsa, hogy egyszerre két herceg van, de... That's a good job you two get on like a house on fire. Am I right? I am never certain whether you're being sarcastic or direct. Oh, direct. Definitely direct. Lou Graham is adroit in certain spheres. I'd like to think my influence is in others. We complement each other well. Our partnership has seen this city successful through 30 years. Now, if you'll excuse me, I have had enough of your fumbling tongue. Of course. I wish a good evening to you, Detective. If, of course, you survive it. Túléljük. Milyen kedves. I figured I should do the rounds properly before going to see her ladyship. Nem tudom, hogy sima emberek lennének-e, vagy sem. Minden esetre én újévi partival néznek ki. Evening. You're Isaac, right? Pleasant night. My apologies, please. Pardon me. No, not at all. It was you I wanted to talk to. Why? I don't think we've ever met, though I've heard of you. I know who you are. The detective. Malkavian bloodlines sired by Gideon Hall. A dog who will never let go of a bone. They call you only Fabien, but your full name is... Whoa there! Let a man keep a little of his mystique, won't you? Very well. You are Fabien, and I am Isaac. Volt ez a karakter az eredeti nézőben, és csak még nem így nézett ki, még pontosan egy kicsit összeváltoztattak rá. I'm surprised to see you here. I heard you don't get out much. Yes. Nem. Szereti ezeket a partikat. You don't strike me as the type of fella who lives it up at the weekend. You enjoy these parties? No. Nagyon szereti. Hát akkor miért van itt? Might I ask what brings you here? The prince has asked me to come, so I came. I'm their secret keeper. I observe, I learn, I research, I remember. They find it useful to have me on hand. Kindred of my clan are not well suited to such events, but I will step into the light when requested. I get it. No one wants to outshine the hosts. Indeed. I gotta say, I do find the Nosferatu an interesting riddle. Would you be open to a sit-down some other time so I can pick your brains? I'd like to learn more about your folk, about your role in the Camarilla. I hope that ain't too forward. Is it forward? I do not know. But I would enjoy sharing knowledge.
so long as it is reciprocated. It seems both our princes are in a fine mood tonight. Yes, they are in good spirits. Some believe it impossible for two kindred to rule one domain. Indeed, I have found precious few instances of it being attempted before. They will destroy each other in a bid to claim full power, but our princes seem to be the exception. They have not had a serious disagreement since March 2nd. It was a dinner party. Lou suggested I be forced to sire the beautiful wife of a politician who didn't laugh at her joke. Rosalind thought egy ilyen politikusnak a szép feleségéből, ugye, hogyha csinálnak egy Nosferatu-t, ugye akkor megkapja ezt az átkot, hogy ronda. Ezen kívül is mi a vélemény? So what do you think about princes? Just between you and me. Végé drasztikusan. They benefit each other in ways outsiders can't always see. Without both of them, Seattle would be in turmoil. Some find Rosalind cold and distant, but I think she is misunderstood. Not everyone enjoys being the center of attention. I must fraternize with my adoring fans. Let me know if there's anything else you need. Rendes ez a Nosferatu. Itt van valami könyv. Historical Elder Nomad, ez a Nomad, itt már van róla a könyv. Én itt csak beszélni lehet, itt nem lehet használni semmit, de ezt gondolom egy Elysium, ugye, ahol nem lehet használni vámpír képességeket. Az eddig így normális volt, de what the fuck, most veszem észre. Itt ki vannak téve az emberek, meg föl van lógatva, mint valami izé. Úristen, ez azért nagyon morbid. Tiszták a rengeteg vért. Eddig tök normális volt, de most inkább azt mondja, itt van a szén, ez a Gideon, azért nem tudom. Vagy jó lenne a fiatalabb korában ez a szab. Good evening to you both. How are you finding the party, my boy? They haven't kicked you out? Which I guess is a good sign. You know Sophia, of course. We've not actually elég öreg ez a Sophia, akkor vámpírként úgy értem. Oh, please do. Fabien, right? You sent Gideon the puzzle? You are just as I imagined. He has told me so much. I mean, not that we talk behind your back or anything. Well, we do. But it's all good things. Hát, mögött beszélnek, de csak jó dolgot. Nem mind dolgozik, Sophia. What are you working on, Sophia? I just like to keep my head down. Try and be useful where I can. Don't be so modest. Oh, you must tell Fabien about the wireless. The wireless, yes. Imagine, we listened to an orchestra concert. All the way from New York. Sophia has built a set from parts. Oh, it sounds like scratching in a box to me, but... The potential to communicate instantly between cities, not shackled to the telegraph. But then the risk. One mortal with a little equipment in their garage and our secrets are blasting out across the ether. Well, that's the most alarming thing I've heard in a long time. Exactly. Completely terrifying. Yes. Thank you for reminding me. That puzzle you sent him, excellent recommendation. I passed an entire night on it. Absolutely devilish. Wasn't it just? It was id as a two-letter word that baffled me. Yes, completely threw off my cipher. If you find any more like that, you must let me know. So how are things, sire of mine? Same old, same old. They saunter in so full of hope. Who's in at the table? You did pick up on that fascinating man the other day. The one with the numbers? That's right. The numbers man. I could tell he was working an angle. Fidgety fingers, you know? I went over, asked him very politely. Those beans came spilling out. He's some sort of math whiz, brain full of digits, flapping around like butterflies. So we broke a few of his actual digits and threw him out on his rear. You'd have liked him, I'm sure. Is there anything I should, be aware of? Actually, now you mention it, yes, a little morsel for you. Our friend Hector. I noticed some tension
around the way he's holding his jaw. He's hiding something. A little push, and I could read enough to tell it was about a girl. I've never known him to spend time on romance. Interesting, don't you think? I was joined with Fletcher, and, well, to be frank, he doesn't think much of either of you. My dear boy, we may all be bloodsuckers, but Fletcher is a leech. He doesn't value you unless he can ride around on your shoulders like the parasite he is. Gideon's insightful nature makes some kindred uncomfortable. And Sophia's razor-sharp intellect makes us all feel like dullards. I think maybe my tendency to put both feet in my mouth. Oh, I hear you. I'm always giving myself a swift kick in the teeth. Are all Camarilla princes like ours? Terrifying, gorgeous, power-hungry tyrants, you mean? For the most part, yes. We could do a lot worse than our girls, I suppose, but truly, all I hear of princes follows the pattern. You have to remember, my boy, we are all sharks in human clothing. It is also short-sighted. I'm not criticizing them, of course. I would never. I think our community would be better served if we spent a little more time researching all these emerging technologies that humans are coming up with, so we can protect ourselves. And a little less time, Posing in ballrooms? Very true, my dear. Disappointing, but not surprising. Good speaking to both of you. A pleasure. Yes, of course, of course. Furcsa. Én azt akarnám megnézni, hogy... Itt nem írta, hogy milyen klán, hogy ez az Isaac, ez Masquerade, hogy ez Isabella, ő egy Toreador. Vanna már csak volt, meg van az Hector, az nem tudom, Camarilla seriff, ő volt a régi seriff. Ő volt a Lugraham mellett a herceg. Aztán utána, hogy hercegnő, de hát ugye így hercegnek mondják a... Igen. Nem tudom, hogy hova megyünk, de ez nekünk jó, hogy nem jó. Mistress Graham had told me to circulate, so I guessed I should circulate. Lehet, hogy ide kell menni, beszélünk a seriffel is. Sheriff, good to see you. Enjoying the party? Yeah, having a whale of a time. You just missed me doing the Charleston. Listen up. Court soirees ain't about cake and cookies. Everyone has a role to play. A foothold to gain or a score to settle. It's our job to stop trouble before it happens. No one's above that, no matter who they are. Got it? So, do a few rounds, bump gums, get to know them all a little better. Forewarned is forearmed. You never know who you'll face tomorrow. Anything I should know? Yeah, I got something. The cigarette girl killer. I knew the whole cross and rebar thing was familiar. Now don't go spreading this around. We don't want to start a panic. Doesn't this sound to you like the work of Santiago? Nem tudja, hogy a Santiago volt. Ah, come on, Fabien. He hit the mortal front pages down in Frisco. Serial killer? Or hunter, depending on where you stand? Vadász, jó. Ask Isaac, the Nosferatu. He'll fill you in. Who are these people? What are their lines? Who should I suck up to? Who should I avoid? Ismerni ezeket az embereket, akik itt vannak. Bloodsuckers are bloodsuckers. But we all share a secret, so we stick together. Lou calls it a family. The sisters and all their messed up cousins. And it's a family business. The court runs on money as much as blood. Mortals will pay a pretty penny for any vice. Fletcher runs the booze. Under Lou's wing, he's got free reign. Your old man Gideon handles the gambling. And Lou herself's been the man of Seattle for decades. Rosalind's the schemer. She's got Isaac, who has an ear in every alleyway. And she took in the Tremere girl to keep one foot in the arcane and one in the latest science. Igen, akkor tényleg Tremere az a film.
You just make sure it all goes off without mortals catching on. Both the princes thought Gideon had it right, getting someone in the Ő meg azért kell, hogy a police departmentban. Na, akkor aggódik egy lány miatt. A girl. Can I ask what's up? What? What the hell are you talking about? Engedj, hogy nem akarjuk a Gideont belekeverni. I'm working the Masquerade beat for you. Let me help. Just don't lay that spooky mouth shit on me. Look, if it becomes a thing, maybe you'll hear about it. But for now, I've nothing to tell you. Nem akar semmit sem mondani, látok a boldog új évet. So, another year, huh? What do I care? What am I gonna do, huh? Find a pretty dame to kiss at midnight? Make a resolution to drink less and go to church? Counting off the years when you're immortal. What's the point? It's just a number. I'll be back. Sure. Ja, hát ő nem akar túl sokat. Lácsor is itt van, nem tudom, hogy ő vele mit lehetne beszélni, ő szervíroz itt a Well, if it isn't our very own investigator. I suppose they'd call you a dick, but you're hardly private. Am I right? Hello, Mr. Fletcher. Hello there, Mr. Fletcher. Itt sokkal bunkó Hope you volt a haven't módban. eaten. There'll be some rather keen party favors along shortly. Excellent vintage. Érdekes, itt neki I is hear it's mondta, hogy mighty a két uncommon to have vercél. co-princes like this. Having never lived elsewhere, I wouldn't know. Almost unheard of. Power sharing is an art, but they seem as thick as thieves, and they do manage it. Some speculate a blood bond, but I don't give credence to idle gossip. A blood bond? I don't think I know that. Oh, ask the little book girl about it. Her clan are the ones for that kind of malarkey. This is quite the shindig. Very intimate. Our royals wanted to keep the guest list exclusive. The deserving and the delicious, as it were. Of course, sometimes we have to make exceptions. Soothsayers, sorcerers, and sleuths. They're useful, to be sure, but they lower the tone. Don't you agree? Oh, do forgive me. I completely forgot who I was talking to for a moment there. What must you think of me? Igen, gondolhat róla. Nehogy megy az üzlet. How's business? I hear the chink of coins and the clink of bottles. You know, Prohibition's been a boom, an absolute boom. Mortals crave nothing more than forbidden fruit. Rosalind and Lou take their cut, of course, but the coffers are swelling. It's hardly sure to pay that tax. We have a few rivals to put down. Easily dealt with. People know we have capable hands at the wheel. Capable hands? There's a history then. You must know it, detective. You lived here before you died, after all. The fire, the city's death and rebirth. I admire someone who has the guts to take direct action, don't you? I'm sure Hector will fill you in. Every lawman should know their city. Just so long as you overlook any whiskey barrels you find in dark places. Okay. The sisters, the princes, they make quite the impression. Oh, don't they just? Power, old sport, is a heady pheromone. It makes the delightful delectable and the harlot wholesome. It's a good look for the city. You can't buy charisma, nor even rent it for a night. Good to talk to you. Have a drink, detective. Let your hair down. I couldn't keep Lou waiting all night. Time to head up to face her. Can we talk, boss? Fire away. Fletcher spoke about the great fire. Said it was more than a pot of glue on a stove. So what happened? Before your time and mine. The way I hear it, the old prince got caught up in some antediluvian cult. Wanted to break our chains, raise up the modern vampire, treat the mortals as cattle, drive a truck for the traditions. Lou and Rosalind, they understood that if you keep your stock sweet, you'll get more milk out of them, right? Burned out the cult wholesale. Their sire along with it. That's how I read it. I would not raise it with the sisters.
Elpusztították. Tread carefully. A szekta az elég veszélyes, mert nem tudom, ők még beszélnek még valamit esetleg. Hey, I had some more thoughts. How are you getting on, my boy? Uncovered any mysteries? Mik ezek az adatban vannak, igen, az about blood bonds. I heard the rumors about the sisters, have you? Well, a blood bond happens when a kindred drinks the vitae of another kindred 3 times under special circumstances. Once the bond has taken hold, the drinker will be irrevocably attached to the regnant. Absolute loyalty. Infatuation, even. It's a dangerous practice. Most kindred believe fostering such obsession is foolish. But I suppose it might explain why our 2 princes seem to get along. Azért vannak olyan jóban merésznek egymás véréből is. It could be mutual. If both kindred bond in such a way, then both are bound together. Blood weddingnek mondják. A blood wedding. You have met Lou Graham. The idea that she would bind herself to anyone is utter claptrap. I should do the rounds. Go mingle. Have a good time. Or try to. Okay. Az egész partiba ez az egyetlen egy brutál, hogy csak így ide kirakják az embereket, nem? Még a Nosferatuval beszélünk. És még van valami infója. Hello again, Isaac. Szent Jago-ról tud valami. Ez fontos lenne a jelenbe is megtudni volna. Something of a legend, an enterprising mortal who has sent many kindred to their final deaths. New Orleans was one of his hunting grounds not 10 years ago, as was San Francisco in the previous decade. Little is known about the man or woman, save that their killings all feature the cross of St. James, signature of sorts, hence the name. It is believed that he is a member of the Society of one of the deadliest and most ancient factions of hunters of the supernatural. If he is indeed such a zealot, he believes himself to be a literal soldier of Christ. Jesus. Yes, that one. Jesus again on my ears. I heard tell of a cult here in Seattle before the fire. You know anything about that? I believe you referred to the whispers of Sabbat presence in the city. Properly you should call them a sect, not a cult. The forcible dismantling of Camarilla power structures, the destruction of our antediluvian masters as they see them, the open domination of the vampire over the mortal, free of shackles such as the Masquerade, loyalty and meritocracy, the rejection of traditional hierarchies. So what do they sect about, or cult about, or whatever the right word is? They bind themselves together with rituals using blood sorcery and mixing their vitae to create mass blood bonds. All kinds of dark, unsavory practices. Scratch that, sounds like Pioneer Square on a Friday night. Excuse me, won't you? I'll be here. What can I do for you? I have another question. I'll be right back. Thank you for speaking to me. I wanted to ask something. There's always time to chew the fat. I'll see you later. Enjoy yourself, old sport. Akar valamit a lógrahán mondani nekünk. Előtte még felfedezzük itt a időt. Muszáj. Valószínűleg itt nincs semmi, csak így megnézem. Meghangulatos, hogy ilyen fekete-fehér vagy ez volt 25-ben. Na jó, ne várassuk. Mistress Liu, you had something you wanted to discuss. Ah, yes. The future, Detective. My sister and I have plans, and I'd like you to look into something for us. Én valamit szeretne, hogy a jövőben nézzem.
Mit kapunk, ha segítünk? Ezért nem, azt mondjuk, hogy természetesen. I'll be honored, of course, to help you both out. As you should be. Mire van szükség? What do you want me to look into, Mistress Lou? Just give me the facts. You're aware of our recent troubles in the liquor market? Has Fletcher said anything to you? He mentioned something in passing about rivals. We are about to expand, but are suffering from a small roadblock, Detective. A roadblock I put at your door. Your territory, at least. Our Vancouver run has been interrupted, perhaps even redirected, and the rumor says it's someone in law enforcement. Valaki megakadályozta ezt, ezért, és valaki a igazságszolgáltatásnál mondhatjuk, hogy nem mély. Any names, faces? Igen, valakiről. Not as of yet. I do have a location and have managed to acquire some photographs. I will have my man Campbell deliver it to your office. That does sound like a solid start to a case. I won't deny it. Now, if we can just... Okay. No. Hővel is ezt csinálni. No! My sister! Mindenkivel ezt csinálta, az Santiago ez elég gonosz lehet, végre elkapjuk akkor. Our killer was out for the kindred of Seattle, and I had a feeling he was just getting started. A múltban is végzett, ez az érdekes, és újra, miért vár 100 évet, mert ugye a hunterök azok nem élnek 100 évig, ugye azok normál emberek. Well, rise and shine, Sheriff. About time you clocked in. See what the prince has lined up for us tonight. You have nothing to say about your memories? Well, that was a lineup of faces Meg from megcsinálok 100 egy-két years back. küldetést, meg egy-két izet, aztán Out of my past. elég is Do I trust my own mind? I would not vouch for it. I do think those things happen, but why we're both seeing them and what bearing they have on our case, that is a puzzle I can't answer right now. I guess we should head out. Sok minden update-elődött a kódexbe. Jön a Nomádról a könyv. Saját magáról már előtte meg lett írva. Fabien's Recollections. Oké. A Sapiens már abszolút volt. Múltba is. Gózadörön, persze, mindenféle. Nem kaptunk több XP-t, úgyhogy... Select a quest. Vannak itt errandok. Meg beszéljünk a prince-el majd, de szerintem először az errandokat. Beszéljünk itt a Tremorrel esetleg. About time. Na, ez mit szeretne? Surprise! Meglepetés. Hogy került ide Nosferatu in public, igen, ezt megkérdezem. In my time, Nosferatu did not like to be seen. Most hives are all shy and retiring, but I figure I bring joy to the world. It's Christmas. Everyone's too wrapped up to even look around. A modern tragedy, am I right? All the lonely people. Mind you, it makes for easy pickings when you're feeling the need. Approach is refresh. How did you know I was here? You really thought you'd get the job without a background check? Relax, no one's gonna call the mortals on you. No one's dragging you into the sun while you sleep. So long as you stay in line, anyway. Maradunk a
Hát nem kell szó szerint a vonalon belül, de hogyha viselkedünk, akkor... Have you news to share? Valami Something brought újdonság you van. here. Yeah. Heard of Isabella Moore? Igen, a múltban hallottunk róla. Well, of course you did. Bit of a poser, right? Toreador through and through, and then even further through. Art must be obsessed. Art must provoke. Art must live perilously close to railing the masquerade into orgasmic oblivion. Anyway, she has a nightclub, Atrium. There's blood on the snow outside, and the doors are locked. The cop bands are all stirred up. I'm kind of tied up with a thing. Do me a sheriffy favor, throw on your glad rags, slip into the party, see what's what. Tell me about her. What am I likely to face? Honest opinion? I fucking love art, you know? Real art, raw art. She's really good, but she's biting too deep. Thralls, blood dolls, pick your poison. She's made it big among the kind. Magazine cover big. Heck, internet big, they tell me. The bigger she is, the closer she grinds herself along the edge of the masquerade, the more she gets off on it. I will visit this atrium. A cut to the chase kind of sheriff. Volt a Bloodlines egyben egy ilyen küldetés, hogy ott is nem is egy, hogy a Masquerade-et kellett vigyázni. Ilyen híres színész csávó volt, akiből vámpírt csináltak, és ott így vissza kellett vonulni. But the kid's swinging the hammer right now. Don't piss her off. There's just something so intimate about this time of night. Don't you agree, dear listeners? You're listening to The Bed of Night by Doris. Itt van jó sok küldetésünk. Az átriumba, ja, ott azért helyet kell, ha... Majd megyünk az átriumba is. Ja, aztán nézzük meg egy-két képességet, még próbálok még fejlődni. Dreaming about Miss Moore's club only to be sent there? It all connects in the end. Chain link to chain link. Elsőre ilyen szaros ez. Kiégett. Ne rohanjunk túl. Amit szeretne. You have my rapt, undivided attention. You have something for me to do? I realize this is a horrible cliché, but if you're passing St. Stephen's, there should be a package amongst the graves near the ivy-covered tomb. Could you bring it? It has a rather short shelf life. I will see it done. Perhaps we will speak again soon. Oké, valami csomagot kell fölvennünk a lehetőből. Hozzáteszem, hogy jó lenne, ha nem a Nomádot ugrasztanák ilyenek, tehát én megértem, hogy nem volt több pénz kifejleszteni, csak a játékvilágot. Továbbra is mondom, azt szépen megcsinálták, azzal nekem nincs bajom. Sokkal több is lehetett volna ez, de... Hol van a package? Lenne a package. Valakinek egy táskája. Itt lenne. Graveyard package. Plastikbágban ilyen műanyag táskában volt, oké. I guess that's Mrs. T's parcel. Only a little damp. We should get it back to her. Hát egyébként ilyen videókazettás küldetése. Régi Bloodlines egybe, ahol szintén így a izéből kellett a
Los Angeles-i vagy hollywoodi temetőből kellett kiszedni, de hát az a Bloodlines egy, hát hogy még egyszer majd végig fogom vinni streamen, ugye úgyis ezek a keddek arról szólnak, hogy azzal játszom, amivel jól esik nekem, úgyhogy hát még egyszer végigvisszük. Nagyon régen játszottam ilyen lőfegyveres build-el, majd megpróbálok ezzel menni. Always such a pleasure to greet your bright, smiling visage. Your package, Mrs. Thorne. Only lightly soiled by grave dirt. Strange what powers mortals associate with stone and bones, isn't it? Yet because they do, there is power there. Have a cup on the house to pep you up. Okay, ennyi volt az a You have something for me to do? Not tonight, but I will certainly need your help later on. Be well, Mrs. Thorne. Ja, hát ennyi volt, akkor ennyi volt. Ezért kaptunk egy izét. Akkor semmi nem volt. Ja, kaptunk egy adag izét, ilyen rezonánc, az még megérte. Meg egy csomó XP-t. Ja. Akkor ezért ki kéne fejleszteni a kombárba. Útközben jön az a Resonance event, azt is meg lehet próbálni. Jó fele megyünk. Ja, jó fele. Kézzel azt kell megvárni, itt az a rendőr elhúzzon. Itt a út kedves közepén is lehetne. Sorry, don't call the cops. Kevésbé szükség van, még ezek is észrevegyek. Egy kicsit itt lógunk, ameddig el nem tűnik a Masquerade Breach. Nem baj, legalább egy kicsit poénkodunk vele. Jó az. Majd itt addig valami. Szépen felugráltunk a épület tetejére, jó az. Kicsit várok, ameddig zöldbe megy, az mert pirosba voltam, aztán ha megtelik, akkor elvileg game over. Itt ebben sokkal könnyebben van a Masquerade Breach megcsinálni valamintől közében, igazából. Nyugodtan lehet itt ennyi, ezt a violation meg is lehet így úszni. Nem láttatok semmit, nem hallottatok semmit. Megtanítatjuk ezeket a mentrő képességeket. És akkor szerintem ebből ennyi elég is volt, azt nem tudom, hogy majd mi lesz utána, majd játszunk még valamit. Na. A Modern Fletcher ugyanúgy módban. Can you assist me? At your service. Na, melyiket akarjuk kifejleszteni? Cloud Memory-t, vagy a Possession-t? Na, legyen először ez a Cloud Memory. Nincs elég izé hozzá, előbb ezt kell kifejleszteni, muszáj vagyok. Aha, ja, akkor ezt még miért nem engedi? I assume you know how this works, but just so we're on the same page. Drinking my clan's blood will give your brain a lovely jolt and help to reawaken your dormant powers. I will offer you some of mine in a martini glass. Will there be an olive garnish? Naturally. What do you take me for? Bloody Martin. Hope that was of some use to you.
Okay, I look forward to seeing you again. Okay, egyébként milyen outfitjeink vannak, nem mint hogyha nagyon használnám. Nem, szerintem maradunk ennél, ez a szombrának stílusosabb, de mindegyik klánnak a kinézetét megkapjuk idővel. Oké. Ez hogy van? Még el kell költenünk, vagy hogy van? Ide kell menni, meg még 4 ability pontot, jelen az 3. Yellow possession, hogy most nem tudom, mindjárt megnézzük, hogy ez hogy van. I was wondering when you'd be back, old sport. Can you assist me? At your... Oké, hogy ezt így most itt kioldottuk a lehetőségét. Clan Affinity, ja, most még kell még 400 ilyen pont, aha. És ebből csak 250 van, mi kell több, aha, értem, azért nem tudjuk kifejleszteni. Thank you for your time. Világos. Ezt még nem tudom ezt kifejleszteni. Nem tudom, hogy ez hogy van így. Én itt muszáj vagyok kiválasztani melyiket, amelyikkel kombinálom. Ez világos. Akkor milyen ezért kéne találnunk? Kolerik, melankolik. Egyelőre nem tudom, hogy van-e ilyen, most egyelőre hogy látom, hogy nincs. Csak egy ilyenek vannak, de mondjuk ez lehet, hogy pont ez kéne nekünk. Kéne még egy pont, jó, hát akkor úgyis közelebb van a hotel, megnézzük, hogy mit akar a Lou. Miss Graham. Mrs. Lou Graham. Gletscher hotelbe. Itt legalább minket beengednek. Nem beszéltünk a lóval egyébként, ez érdekes. Akarok beszélni a lóval. Ez tényleg eléggé tragédia, hogy így a Fabienen keresztül a múltban megláttuk, hogy a Rosalind-ot gyakorlatilag kinyírta az ajző. Még mindig nem csináltak itt rendet, ja, de hát most már rendet csináltak, jó. Annyira szépen meg van ezt csinálva egyébként, csak kár, hogy nagyon hangulatos. Csak kár, hogy csak egy díszlet. Hát, hogy itt van tovább. Itt majd nem lehet bemenni. Trespasser F of 2020, hát azzal szerintem sokan egyetértünk, hogy ez az év volt a legrosszabb év az utóbbi 30 évből, 40 évből, 50 évből. De hát vége van már. Valamiért megnövekedett a kurzor méret, csak nem tudom, hogy miért. Ez általában azt jelzi, hogy valamit tudunk csinálni. De nincs is itt a ló, egyáltalán. Hát csak én vagyok ennyire vaks, hogy nem láttam meg még. Az auráját vagy az alakját láthatnánk, de korabeli 20-as évekbeli csázós telefon, meg minden. Csak tudunk átmenni. Akkor ezek szerint nincs. Nem baj, megnéztük, hát ha tudunk belebeszélni, de akkor
Érdekes, hogy felengednek minket, de nincs. Na jó, akkor beszéljünk itt a lántásunkkal. Ez is a szombra meg a főszereplés. Well, if it ain't the sheriff, what do you need? Van valami problémája. Is there trouble I can deal with? Looks like it. Arjun's one of the thin bloods that came in from Tacoma. He's been spotted in the parking garage opposite the PD. We should clear it out. They're getting too close. I will deal with it. Okay. I will speak to you again. Parking garázsba. Csináljunk vele valamit a parking garázsba. Nem csinálunk. Itt van valami újságcikk. Seattle Sun. Oké. Hogy jutok be oda abba a garázsba? Ezért mondom, hogy ez valami messzebb van. Parking garázs. De várjunk csak, nem az itt eliminate Arjun in the parking garage, azért mondom, hogy ez nincsen közel 200 akárhány méternyire van. Ezek a sikátorok annyira emlékeztetnek a Bloodlines 1-re. Kár, hogy nincs még több ilyen típusú küldetés, de ez van. Ezt közben ezt a Blood Resonance-t is felvehetjük, hát nem szórakozok vele. Nem lehet feedezni belőle. Még belőle kellene. Melyik amelyik. Ja, hát akkor van nyilván ő belőle. Did I feed the cat? Megetette a macskát, ki tudja. Nem lehet őt megetetni, nem? This is like a dream come true. És akkor itt el kell vezetni valami sikátorba. Don't worry. Jó, az is. Utánunk jön, vagy nem jön utánunk? Túl rohantam. Menni? Annyira nem érdekel, hogy ezt gyűjtjük úgyis ezeket a pontokat. Na itt van ez a csoda. Ja, ez volt a Bloodlines 1-be is. Jó sokan vannak, ezek tényleg izék. Kezdjük itt kint az emberkel. I should have just crashed. Hey, sexy, what are you hiding under those robes? Businessman. Bless you. Cannot match my weight. Your intelligence is sorely lacking. I wasn't after your brain. Oh well. No taxis, no buses. Unbelievable. Itt még följebb van, hogy tudunk följebb jutni. Föl tudunk itt mászni, valami lift vagy valami van. Föl kéne mászni a tetejére, hát. Nem tud felmászni, de nem másztál fel a tetejére, ha nem akarsz. Hát kéne ugrani a másik tetőről, vagy nem tudom. Hogy lehetne ide bejutni jobban? Itt minden le van zárva.
Négy valami másik háztetőre megpróbálunk átugrani. Oké, nem hagyok is valamit. Be tudunk menni innen. Nem akar itt felmászni egész véletlenül. Nekem ez is jó, itt is átmászhatunk. Aha, ott van a tetője, jó. Nomad. What a fucking stupid name. Here, show me! Die, die, die! Where'd you go? You so hard, you suck! Ezek aztán vannak itt nálam. Jó sokan voltak, hallják, úgyhogy erre nem volt szó. Scared or something. Hát igen, hogyha 25 000-en támadtok, akkor nyilván megpróbáljuk őket egyesével leszedni. Hát arra nem volt szó, hogy az egész banda ide csődül. Próbálom egyesével leszedni őket, ha az a nagy melák onnan elhúz a fenébe. Nem akarsz elmenni a fenébe? I can wait. I'm as patient as a goddamn spider. Patient? Na, én is patient lennék, csak húzzál. Te húzzál el innen a fenébe. Igazán húzzál a fenébe. Azt kéne, hogy ide felmászunk. Észre ne vegyél. Oké. Egyesével meg lesznek. Azt így rájuk tudom dobni. Megijedt. Fordulva, de megijedt. Hol menekülsz, dude? Próbálkoztak. Na, jó. Ja, akkor ezt megnézzük. Csak szerintem ennyi elég is lesz ebből. Ja, háztetőkön azért gyorsabban lehet közlekedni nyilván, csak... Szóval azt nem szórakozunk vele.
points, és már elég ponton van. Ability tree most már ki tudjuk oldani, ugye? Csodás, még akkor még ezeket is kell, ez 6 pont, meg 3 pont. Még a mass manipulation az rohadt erős. Igen, van itt mindenféle csoda. Mesteri képesség, ugye? Reméleknek is, meg mindeneknek is. Na jó. I deserve one. Uh-huh. Milyen Masquerade Breach? A békében. Mit csináltunk semmi? Emberek nem csináltunk. Abszolút semmit. Oké. De már nem fog követni a rendőr. Azt a tőle nem tud felmászni, még nincs olyan tekje. Egy kicsit chillezünk itt a háztetőken. És tetszik, hogy még itt a hóesés is átszíneződik, még minden. Valami semmi. Akár, hogy tényleg itt meg pont fordítva, hogy itt már alig van bármit is tennünk a számítva ezeket a dolgokat. Itt folyamatosan keresem a ezeket a szimbólumokat, mert jól lenne maximális lehetséges életerőt növelni. Pillanat nincs semmi. Tettek oda egy pár galambot is. Ilyen csodák vannak itt. Ezek kidolgozták nem jól ezeket a dolgokat, csak kár, hogy... Nem mindegy. Lezuhanunk, azt mennyire szeretik a emberek. Csak lemásztunk ide, semmi, abban nincs Masquerade Bloodlines, ami természetfeletti nincs benne. Na, valami küldetés. Good to see you still in one piece. Is there someone who needs my attention? There is. This glove belonged to Edward. Edward wore this glove to reduce clear bruising from the knuckles and scratches from his nails. His girlfriend is clumsy around furniture. I will deal with this. I look forward to speaking to you again. Behind the glove. Oké, merre van ez a... Lehetőleg megérezzük még egy darabig. Milyen jó végérek vannak itt meg minden. I moved to Seattle to get away from weather like this. Cold tonight. I moved to Seattle to get away from weather like this. Na, hol találjuk meg ezt az úriembert? Megyünk körbe-körbe, oké.
Edward, azt nem tudom, hogy ő lenne az Edward deal vitában. Ja, ott van. Spare a dollar? Really appreciate some help. Hello, Edward. Akarsz bemászkálni? That should see Nico satisfied. Let's drop in on him. Ilyen igazságszolgáltatás. Ugye ők ezek a Banu Hakimok, ugye ezek a régi eszményt, hogy gyakorlatilag ilyen Assassin's Creed. Nagy igazságérzettel. Mondják, hogy sokkal több közük van az asszaszinokhoz, mint mondjuk, nem tudom kinek inkább olyan, mint a Batman. Ilyenek még amellé, hogy vámpírok is, az így külön jó, tehát egy ilyen igazságtalanságokat megpróbálnak elrehozni. No. Aha! The brave Nomad returns to my humble store. I hear you visited Edward. That is justice. Here, I have found another rarity you might need. Take it if you wish. Is there someone who needs my attention? I need to consult my list of names. Perhaps later. Take care, Nico. Oké. Na. Kaptunk elég XP-t arra, hogy... A karakterek már csak itt update-elta. Na jó. Ability tree, ugye, hogy még ki akarnék oldani, még kellene több tapasztalati pont. Jó, akkor ezeket megcsináltuk, akkor szerintem csináljunk annyit, hogy elmegyünk ide az átriumig, akkor legközelebb majd onnan folytatjuk. Nem tudom, hogy beengedik-e a karaktert, vagy sem. A Masquerade Breach. Mindenképpen megakadályozzuk, hogy felfedje a természetfeletti mi voltát az embereknek. Azért egy vámpír, hogyha teljes hatalmában van, azért elég komoly dolgokat tud csinálni. Ilyen portrék vannak, kár, hogy nem lehet több épületbe bemenni, meg... De amúgy egyébként hangulatos. Csak komolyan mondom, hogy... Jobb lenne. A fancy feeding ground for a fancy dame. Itt az átrium, igen, jártunk már a Fabien álmába. De álmába hamarabb járunk itt, mint a valóságban. Necrotek. Kicsit sem morbid, ilyen megatársaságok vannak ebben, hogy az World of Darkness kicsit más, mint Here's our boys in blue. Tread carefully. Most nincs kidobó ember. No. Evening, friend. Afraid there's no fun to be found here. Back of the line. Maybe it'll open up later. Officer McMillan. 3 kids, wife has a bad leg. Megkérdezhetjük, hogy van a felesége. Officer McMillan, good to see you again. How is your dear wife? Hey there. She's good, thank you. But if you know Abigail, you know she'd tell you to run along home. Strong drink is a mocker. Yep, that's Abigail. Place is blocked up tight and no one's answering. Sorry to spoil your night, friend, but I'd find your party elsewhere. Próbálj máshogy partizni. So much for sweet talking. It's a big building. There'll be another way inside.
Már lehet, hogy már megtörtént a Masquerade Bridge, mire ide érünk. Blood on the snow? If I had to guess, that came from Atrium. Intentional, a message, a cry for help, or just a messy eater? De bemegyünk aztán szerintem. Maybe you could scramble up. Look for a window. Look for, átmegyünk az ajtó. Look for a window. Egy variádor szimbólum. Szerintem a töltés után le fogja menteni elvileg, úgyhogy... Ja. Ez egy mentési szimbólum. Ja. A masterpiece, huh? That smells of Isabella. Ja. Közelebb megnézzük, mert itt elmentette. Közelebb megnézzük a dolgot. Na jó, van, egyelőre ez ennyi.